Szép estét mindenkinek! Folytatjuk ma este a Blacksadet. Itt was a Dark Knight, amikor megtörtént ez a dolog. Azon gondolkodtam, hogy van, amikor világos éjszaka történnek meg a dolgok. Nem sötét éjszaka. Hát... Szóval így, ott tartottunk, amennyire recapelni tudom a sztorit, hogy bejutottunk a... Kinek a lakásába? Talán a kutyának a lakás? Nem. Ja nem, ennek a tulajnak a két lóg. Egyébként milyen bizarr már mindig, mikor elindítod a játékot, ezzel az indítóképernyővel kezdi, hogy egy ilyen akasztott hiúz itten lóg. Itt lébecol. Föltűnősködik. Na, én rámegyek a continue-ra szerintem, illetve nem tudom, végül is még várhatunk egy kicsit mielőtt, vagyis amíg megérkezik mindenki. Lógatja a lábát. What you up to? Just hanging? Az olyan, mint amit csinálsz, kis harang. Nothing, just chilling. Nagyon, az nagy kedvenc mémem. Ez nagyon cuki. Meg hát ez csak magyarul működik. Kár érte egyébként, mert nagyon jó. Na, szóval megérkeztünk. Hogy hívják mi a vezeték neve? Joe... Dunn? Azt hiszem, vagy valami ilyesmi. Lakására. Arra emlékszem, hogy amikor benyitunk, a következő dolog történik. Betörjük az ajtót, mert az akasztó, a lánc be van akasztva. Tehát valaki bent volt. Melyik a Dunn? Szerintem a akit megöltek. A boxoló, a gym tulajdonos. Ó, újra be kell törjük az ajtót? Nem baj. We can do it. Once I had the keys to the place, which meant I wouldn't have to use my lockpicks or... Ez annyira furcsa egyébként, hogy... Tényleg ezeket a noizokat ő gyakorolta. Na, Szomi, nézzél körül szépen. Egyébként itt annyi minden van, és szerintem tök gyanús, hogy be volt reteszelve a lánccal. It doesn't look like anyone picked the lock. Mondjuk megnéztük, ugye, és tényleg úgy néz ki, hogy senki nem pikkelte a lukat, lokkot. Nézd már, van lemezjátszója. Ja, én is akarok. Apám! Gyerünk! Nyomassad! Black Fantasy. Ez az. Nagyon jó. De jó, hogy megtaláltam. És mindjárt kijön, aki itt volt, azt lecsap, mert miért megy a zene. Hajrá Petra, nyugodtan csináld a dolgokat. Hallgatjuk ezt a jazzot. De jó. Lehet, hogy tudunk másik jazzet is. Little Hand. Look at that. The guy sure had good taste. Bizony. Ja, hát hiszen ő szaxofonista is volt.
Hát bakker, eddig a legnagyobb kár ezért az arcért, aki meghalt. Hát ennek volt egy saját edzőterme, boxoló volt, meg szaxofonista. Szia lányka, hello bögré. Hát... figyeljetek, fölraktam egy lemezt, úgyhogy nagyon királyság. Csávónak tényleg jó ízlése volt. Eddig ő a legszimpatikusabb, azt ő az egyetlen halott. Ja nem, mert azt a kutyát lelőtte a izé. Art for some people call anything art. And art, no doubt. Art? I'll never understand how violence constitutes a valued form of entertainment. Ja, hogy ez most ilyen véleményt mondunk. Értem. Blacksad is meghalt pár... Na jó, de Blacksadnek nem tudunk semmit az ízléséről. Bár azt mondta erre a zenére, hogy jó, szóval akkor elfogadjuk, jó ízlése van. Na. Na hát itt a sok könyv között más nem tudunk átnézni sajnos. Egyébként ezt a játékot, vagy az ehhez hasonlókat sokkal jobban adom, mint tudjátok, volt a Batman-es. A Batman-esből is volt ilyen választós, több opciósos választós, amikor úgy néz ki a Bruce Wayne, mint az Archer. Én ezt sokkal jobban adom, ez nagyon király. Life of Harry Bradwick, Father of Baseball. Biztos? Ez nem tudom miért fontos. It looks like Dunn had already begun to move his things. Miért volt bereteszelve az ajtó? Dunn? Thorpe? No idea. And these two. They look familiar. Hűha. Hűha. Ezt jobb lett volna, ha hosszabb ideig látjuk, de gondolom, hogy Szomi megjegyezte, amit kell belőle, úgyhogy rendben van. Most gondolkodik. Ja nem, most széveltünk. Bocsánat. Hoppá, szaxofon egyből. It's hard to believe that a pair of boxing fists could play something like this, although I'm sure he had the lungs for it. Although I'm sure had he lungs for it. Aha. Jó van. További életvételi tanácsokért kövessenek Instagramon. Azaz. Na, hát végül is ehet patkányt, igen. Technikailag, igen. Hoppá, itt a maci. As I glanced at the telephone, I remembered the weekly password for O'Leary's illegal gambling operation. Even though I had rejected his reward for finding Yale, Igen. I had managed to make my own dirty money by ratting out the Eagle Pimp during our poker game. How much damage could a small bet do? Ó, tolunk egy fogadást? Szerintem toljunk. Yes. Wild strawberries. Welcome, sir. May I ask for the beneficiary of your bet? Eugene Culver's widow. Good afternoon, sir. Hát de át se tudtam gondolni, hogy kik ezek, várjatok már. Tartsuk meg a pénzt, mi? Most se tudom, hogy kik voltak. Mert igazából saját névre se lehetett fogadni, nem? John Blackmore az nem tudom ki, de hát mi John Blacksad vagyunk, vagy nem John vagyunk, de John. Na jó, ezt még majd átgondoljuk, hogy fogadunk-e.
Fogadok, hogy majd átgondoljuk még. Megnézzük, mi a kaja. Figyeljétek meg, hogy friss cuccok. Ja, mondjuk egyelőre még lehet friss, nem olyan rég halt. Airplane trays in front of the TV. Who would have thought we'd end up eating like this? Dunn died 4 days ago, and that lettuce still looks okay. Ó, akkor mégis gyanús. Tehát én arra gondoltam, hogy... Első gondolatom az volt, hogy ezek túl frissek ahhoz, hogy... De aztán arra gondoltam, hogy nem olyan rég halt meg, de azért már 4 nap. Szóval valaki itt lakik. De egyébként, ja, szerintem is lehet, hogy a nőci él itt, mi? Az nőci, akit majdnem feleségül vett. It's been open for a few hours. Szardínia. Szardínia szaga, tudjátok még minek volt? Talált valami a csaj irodájában. Nagyon gyanús. Nincs itt semmi? Property sale agreement. Now I see how Dunn bought the apartment he was going to share with Mary. This place has to be empty in 2 weeks for the new owners. I wonder if Sonia knows about this. I wonder if Sonia knows about this. Hát nem hiszem. Hát valaki itt lakik, de ha nem a... Csak nem. Na jó, jöjjünk rá a rájövésre. Ugye valami új info kapcsán van a rájövés. Szerintem a Szardínia szag. Hol a másik Szardínia? It's pretty clear that the burglar came by the house before heading to the gym, which means he probably didn't find what he was looking for in here. Still haven't found what he's looking for. Öcsém, egyik pillanatban szerintem lehet, hogy le fogják csapni szerencsétlen Blacksadet, mert megint kap egyet. Elaine. I think that was Dunn's wife's name, according to Jake. Dunn's wife's name Elaine. Ja, hogy a volt felesége festette. Hát ez csodálatos. Hát ez egy olyan, mint a kedvenc festményem, a Starry Night Van Gogh. Van Gogh és Magog. Ezt a képet hadd vegyük már föl. Na. Akkor is. Én kierőszakolom. Van Gogh Margit, vagy ki ez az érdekes? The world's best dad on Father's Day, Sonia. Jaj. Itt még szerette az apukáját. You still looked at her every morning? So many years later, with a new love? Maybe we don't need to forget. Maybe pain just transforms into, I don't know, something. Valaki itt lesz. Lehet, hogy most nincs itt senki egyéb. De, kell, hogy itt legyen, hát be volt húzva a Need to surround on the place where love was born. Hú, de sokáig gondolkodott ezen, hogy mondja el a csajnak. Van Gogh, aztán már nincs Gogh. Azaz. This is too private. Andersen meghalt, nincs mese. Na, Another empty closet. Nincs még? Még egyéb? Olyan nehezen fordul meg egyébként néha a karakter, szóval, hogy
Vannak ilyen apró dolgok, amik azért elég zavaróak. Na, figyelj! Hát valaki kimászott mocskosul az ablakon. Ja nem, valaki Is bemászott this how he got mocskosul in? az ablakon. Feltehetően, igen. Jaj, ez a festmény, bocsánat. A festmény az csodálatos. Nagyon adom, Wow. tényleg. Could Dunn really afford such luxuries? Or did he only want to impress Mary? Black Panther. Én azt hittem, hogy a Blacksad egy Black Panther egyébként. Mielőtt még rá nem jöttem, hogy macska. Forgó problémái vannak, azaz. Hú, de szar az. Nem volt itt semmi más, igaz? Azt hiszem nem volt. Nem dobott fel semmit. Frank One of the very Pampalini. few teen idols who only got better with age. Teen Idols? A helyi Backstreet Boys tagja volt ez a pasas. What's this doing here? Baseball kesztyű. Nem tudjuk mi van. Meg egy ilyen bizbasz. Hey Charlie. Azt mondja, nézzük meg a táskát. Hát, sokat reméltem. Nézzük meg akkor itt a többi Could cumó. this be the origin of Sonia's interest in business management? Hogyne elkezdett a abakuszon, vagy mi ez, vizelni. Azt egyből business management akart lenni életébe. Hát ez így van. De én is azért lettem business management. Ja, várjatok, nem. Nem. Mégse. A balerina se lett, szóval... No matter how hard I look, I'm not getting anywhere. I need to talk with Sonia, and maybe with her uncle Tim. Na, úgy látszik, hogy megnéztünk elég mindent ahhoz, hogy triggerelje. Ez jó, hogy ezt a képet elhoztuk legalább. It brings back, I don't know. Good memories? An optimist, are we? It's like remembering the last day of summer. Scenes full of joy, picturesque landscapes, and yet the light is faint and the air is still, the calm before the storm. I know that feeling. I figured that much. I can see it in your eyes. We met in the army. We were all professional athletes. They called us the Olympic Five. Az igen. Jó, hát ez nyilvánvalóan akkor ugye... Was Dunn already boxing? Yes, he was. I had already seen him fight before I even met him. He was as humble in the ring as he was in life. He'd always let his rivals take the initiative. Minél többet I tudunk meg remember how róla. he barely dodged the blows. If you didn't look at his feet, it seemed like he wasn't even moving. And the footwork, pure dancing. You could almost hear the music. The song would play until his opponent was exhausted. Then came the drum roll, followed by Dunn's victory by KO. Minél többet hallunk róla egyébként, annál szimpatikusabb a csávó. Szegény? What about you? I had just signed with the Milestones. I hadn't even played my first game, but people said I had a bright future ahead of me. And you did. The cop at the hospital sure seemed happy to be the proud owner of a Tim Ironarm Thorpe autograph. Who would have thought that I'd end up becoming Tim Iron Legs Thorpe? What happened? I fought the Nazis for 2 years, up there in the sky, over Europe. And I never set foot in a field hospital. 3 years later, I crossed the street without looking. And look at me now. Nem mondod.
Azt a mindenit. Azért az egy sztori. Ki ez a iguána, vagy kaméleon, vagy nem tudom mi ő? Meg ő micsoda? Na mindjárt megtudjuk. Who's the guy on the left? Ah, Victor Sukovsky, the athlete. You've probably heard of his medals. Nem hallottam. Csimpánzúrt meghagyjuk. Who's the guy on the right? Angus Mitchell, our combat medic and a doctor Angus. with the New York Warriors. It was Spanow who got him assigned to our platoon. Hey, isn't that Craig Spano? The guy on the Morley's billboards? Yes, indeed. Our captain. He was the oldest, after all, and star of the New York Warriors. He was an orphan, you know. But he loved the sport so much that he said baseball was his family. Azt mondták, He was the fölhordta one az who had orrát. Mitchell assigned to our Orphan. platoon. What happened to all of them? Zukovsky died the same day they injured Dunn. Dunn received an honorable discharge and came home. He quit boxing and opened his gym. Mitchell was redeployed to a field hospital. Spano and I continued in the same unit, but nothing was ever the same. You see what I meant with the last day of summer. And after the war, well, who the hell cares? I do. What happened to Sparrow? What happened to Tudom, nem az a neve. Spano? Well, you've seen the billboards. He made it big time. When I was forced to retire, I got him some advertising deals. That's how I founded this agency. But then, something happened to him. He became sullen. He fell out of shape, and slowly but surely lost touch with reality. He withdrew from public life and broke off our friendship. Haven't heard from him in, 3 years? And believe me, I've tried to contact him. Közel volt hozzá? Nem hiszem. You think Spano might have been involved in Dunn's death? Nem Spano? No way. He and Dunn were always... Well, Spano's changed so much that it's hard to say. What happened to Mitchell after the war? Mitchell? Who knows? We lost touch. I hope he's doing well. Saw Mitchell not too long ago. I think I saw Mitchell not too long ago, but I can't remember where. Seriously? Please try to remember. I'd love to hear from him again. I'll do my best. Allow me to double your wage. You have to find the murderer. Maybe Dunn stayed in touch with Mitchell or Spano. Maybe even with both. But he never told me anything. Maybe Sonia knows. Hát I igen. doubt it. But that's not the only question I've got for her. May I? Mélyáj. Én vagyok-e május? Azt kérdezte. Jaj. Most elmegyünk a csajt megkérdezni? Na, tudunk egyet deduktolni. Gyerünk. Gondolkodjunk. Yes? Sonia, No, she's not here. Who's calling? where is she? Ez megint egy jó trükk volt, hogy nem mutattak semmit, csak egy telefonbeszélgetés. Apró dolgok, de biztos, hogy spóroltak vele valamennyit. Hello, cicus! Don't do it. Please don't. Have you ever wished you'd never been born? What? Now and then. Yeah, sometimes. Then we're both in the same boat. First time was right after moving to New York. I hated my mother. She was Néha, the story reason we time. moved from the Hello countryside and mindenki the és smell of senki. freshly mowed grass to this dirty city and the smell of medicine. Her medicine. The second time was after she died. I hated myself for having hated her before.
for not having loved her enough. The third time Hú, jönnek a was when tragédiák. my father shut himself off. I hated him for that. For abandoning me. For giving in to the booze. Now he's dead, so... take a guess. You hate yourself for having hated him. Yes, but that's not the worst of it. The problem is I don't know how to live without hating him. Over the last few years, everything I've done was meant to push my father far away. Ha. To avoid being like him. To avoid making his same mistakes. Én eddig gyanakodtam Without a him? csajra, de I just don't know who I am. akkor most már nem gyanakszok. Azt hiszem, And you won't even let me hate Bobby. Which might actually help me. the more you The more hate, you the hate, worse you The feel. worse you feel. Ott a You bölcsesség. think I don't know that? I need someone to blame. Without that someone, I have only myself to hate. Na. Aha. What if I don't find the person? Dehogy nem, megtaláljuk, hogy ki volt, ne I'll viccelj. find the person who did this. I promise. Let me have my doubts. Although, you've already come so far. I'm sorry I haven't been a little more grateful. In any Néha. case, you shouldn't hate yourself. You are... No, you have such good qualities. Aha. Ja, Istenem, most nem mondd már, hogy smart and kind, de hát hazudjunk neki? There's so much that... Nem mondtam I can semmit. imagine. Nem Anyway, can tudtam we just drop eldönteni. the subject? Did you go to my father's apartment? Attól tartottam egyébként, bocsánat, hogy megállítom, hogy ha azt mondjuk neki, hogy beautiful, akkor elkezd nyomulni a Blacksadre, vagy valami ilyesmi. Bár nem biztos, hogy ez baj lett volna, igazából. Töké a csaj gatyája. Én nem figyeltem a gatyáját. Megmondtam őszintén. Lehet, hogy össze lehet the őket thief went there hozni. before coming to the gym, which leads me to believe he didn't find what he was looking for. And what was he looking for? That's what I intend to find out, with your help. Azt mondja... Tudtad, hogy apád eladta a kéglit? Your father sold his apartment. The new owners move in 2 weeks. What? I'm sorry. I think he used the money to buy a new place with Mary Purnell. You'll have to talk to her sooner or later. My father. Even now, he finds new ways to make me hate him. Jesus. Mondjuk azt, hogy jó zenei ízlése volt, rendben van. Azt adom. Your dad had great taste in music. You think? Let me guess. The same taste you have, right? Exactly. You don't know how happy that makes me. Úgy érzem, hogy ez nem volt releváns a beszélgetésben. Csak én el akartam mondani, hogy nekem szimpatikus a csávó, mert jazzet hallgatott, meg szaxofonista volt, de hát mindegy. I saw your old room. That's embarrassing. Stop, or I'll end up hating you. I found a baseball glove with Spano's autograph in your room. Oh, I've never seen it. Ha, My father must have put it there, although I don't remember him having a signed glove. na, ugye, hogy ez gyanús? Jól van, ezt kiszúrtuk. Azt mondja, hogy music box. A It's balettes odd music that there are box. practically no toys or memories of your childhood in the room, except for a small music box. That box? It might just be my last happy memory. Ó, story time. It's De from jók before ezek my a mother rajzok. got sick and we moved here. Hey Viximon, hi hi.
I loved reading stories about pirates. Ez megint egy spórolós izé, de My father drew a tök jók treasure ezek map a for me. rajzok. I searched the whole house, one clue at a time. Neked kéne nyomoznod Led az me to ügyben, this kislány, enormous akkor. tree in the yard where Daddy had put up a tire swing. X marks the spot, so I dug to find my treasure. I loved the music it played. Az amúgy mennyire ötletes már, hogy Ballerina and the little secret compartment. így adták oda neki ezt a Oh, the kizene secrets I kept dobozt. in there. I think it's the first time I heard you call your father Daddy. Nem mondok semmit. Really? Aw. Did the abacus inspire you to dabble in finances? The most useful gift anybody has ever given me. A gift from... Hát azt fogom mondani, hogy Uncle Tim, nem tudom ki adta neki. A gift from your Uncle Tim? He used to say that in this day and age, a woman should know how to count. My father didn't agree, but he didn't oppose it either. Ha, érdekes. People thought he was a liberal because of his attitude towards racial issues. But at home, things were different. Na jó, elmondjuk, hogy én is szeretem a Frank Pampalinit, akárki is az. I'm also a fan of Frank Papalia. Oh, yeah, the poster. I only liked him because my father thought he was too modern. But I'm glad we agree. I thought you shared my father's taste in music. I found a Lehet, hogy picture tényleg taken lehetett during the war. volna összehozni őket, The vagy valami. Olympic Five. Did you meet any of them besides your father and uncle? Well, Uncle Tim actually isn't my uncle. No? He and my father loved each other like brothers. Did he tell you that he saved his life? Thorpe saved your father? They were flying over Brittany in a 3-unit fighter plane. A Britneyvel repültek. Zukovsky was the pilot, my father was the co-pilot, and my uncle manned the machine gun. Suddenly, enemy fire killed Zukovsky and injured my father, which is why he never boxed again. My uncle jumped out of the gun turret, ran to the cockpit, and managed to pilot the plane to safety. Oh, the times my father told me that story. And now... You still have your uncle. Yes, I guess you're right. Maybe he can also save me. Always look on the bright side of life. Olyan genyó volt ez a csaj, de most meg így elkezd így szimpatikus lenni, meg izé. Behozták itt a drámát, meg az érzelmeket, pedig egyébként meg milyen izé volt már, nem? Egy cold bitch volt egész idáig. Did you ever meet Mitchell, the doctor? Mitchell? The lizard? No, never. Why? Oh, nothing. Lizard. think Szerintem I've ő a seen him doki, somewhere. akit láttunk, nem? Nem lehet? Igen, itt csak állatok vannak. Ja. Viszont... hát ez egy ilyen noir játék. Mit mondtunk, mikor játszódik? A háború után valamikor. Did you ever meet Spano? What can you 60-as tell me évek, about vagy it? valami I ilyesmi. think I saw him once, but I was just a little girl. I think my uncle turned him into a star. That was a long time ago. Hideg vagy? Are you cold? A little. Maybe I should go. Anyway, Most ráadhatta volna a kabátját, úgy Thanks milyen for the romi company. lett volna. Basszus, tényleg össze lehetett... Wow! Jaj, nem mondtuk semmit, de hát...
Mik voltak a lehetőségek? Ki olvast el ilyen hamar? But what exactly needed Az solving? egyik az volt, hogy ne jöjjön vissza, mert dangerous, a másik az volt, hogy nem tudom. A harmadik meg valószínű az volt, hogy jó a segged, baby, vagy nem tudom, mert azt pont láttuk. Nem tudom, mik voltak az opciók. Blacksadre le van gyógyulva az a kabát. Hát, olyan igazi kalambós balonkabát egyébként, szóval szerintem ez rendben van. Beleillik a képbe. Mertesek, nézd. Ne haragudj már, de te is láttad, hogy láttad, hogy hol volt a hangsúly a jelenetben, na. De hát nem sokáig mutatták a választási lehetőségeket. Lehet, hogy kellett volna mondjuk, hogy ne jöjjön vissza, mert tetsz ilyen hely, aztán veszélyes tényleg, szóval na mindegy most már. 2 dologra tudunk rájönni, és pedig... Várjatok? Hol van a doktor? Nincsen itt a doktor? Nincs itt a doktor. Mert gyanítom, hogy a doki volt Mi az a 2 dolog, amire itt rájöhetünk? Olympic 5 Picture Untouchable, nem hiszem. Music Box. Hát a Music Box kell, hogy legyen az egyik, mert az egy új nyom, amit még eddig nem találtunk meg. A csajnak a zenedoboza. És akkor még mi? Nem tudom. Ez? Jó, oké. Rendben van. Nem voltam benne biztos. Maybe Dunn used the same hiding place once more. Ó, hajaj, itt a ormányos. Hello, jó napot. Hoppá, lelöki. Aha. Nem vagyok. Nagyon nem vagyok jó a quick time eventekbe, de legalább nem lelőtte, csak lelökte. El kellett gondolkodnom, hogy melyik az L. I'll never understand why detectives and criminals bluster while they fight each other in the pictures. What a waste of breath, focus, and energy. Personally, I prefer to save my breath for the Most final komolyan, roar. de egyébként... De egyébként nyomkodtam, mint állat, és hiába. I'll never understand why detectives and criminals bluster while they fight each other in the X. pictures. What a waste of breath, focus, and energy. Nem lehet megcsinálni, esküszöm. Én annyit nyomogatok, mint az állat, de hiába. Ó, nem hiába. Ó, hello! Azt figyeltétek, hogy a cigis doboz van? Sose értettem, hogy a kabátoknál az mire... Most ezt... most komolyan? It's not the lack of credibility in the screenplay that bothers me. Plus, it's actually pretty handy. When a crook talks to you in the middle of a fight, you know you're up against a rookie. Help? And if he doesn't even say, "Help me, please," Hűha. Hűha. Nem fog megmenekülni, de... Na jó, de ennyitől azért ne halljanak meg. Jó napot kívánok, hát mi 3 métert esnek?
Nem feltétlenül cigis doboztároló, de még soha nem láttam, hogy bármire használták volna, szóval ez egy érdekes dolog volt, hogy ő ott tárolta a cigét. Hát ez meghalt, vagy... Ja, nem halt meg. Jó van, azért mondom, 3 métert zuhan, ne halljon már What did they meg. say? Nothing serious. I lost another one of my 9 lives. What? Oh, this hurts. Got many left? I'm in the red. He hasn't woken up yet? Nope. We're gonna be here a while. Vulpine, 7 letters. Nem tudom. Devious? You think that's the same thing? No. Nem tudom, Sounds a nem bit tudom, mi off az a to me. szó. Mi az a vulpine? Ehhez azért nagyon kell tudni angolul, ez nem az általános izé, amit... Halló? Oda teszik bele a katonai sapkát, tudod? Ja. Tényleg. Figyeld már alá a lábnyom. Ő hagyta a lábnyomot a festékben szerintem. Nem vagyok benne teljesen biztos, de azért... Wait, I know. Vulpine, 7 letters. Cunning. Én nem tudom looking azt for? se, hogy a cunning mit jelent, Nothing. öcsém. Will he live? He'll live. So what have you found out? Randall Lee. Apparently in love with our penitentiary system, judging by the frequency of his visits. Theft, assault, extortion. Minor things of the sort. Any partners? Always works alone. He's never ratted out his employers, provided they exist. Did you find anything? Is this our man? Do you have proof? Öcsém, 4 dolog? Hát előbb még sehol nem voltunk. Hol van a... Na jó, biztos ez az egyik. És... Hol van, amit keresek? Mindegy, a Piece of Gene az megvan. Azt látjuk. Meg a Sardinia is. Looks like we know who tore his pants following Clarice Freeman up to the rooftop. Ez a csávó erre a háztetőre jár ki többször is. His pants have a tear in them. I found a piece of that same fabric at the gym, on the stairs that lead to the rooftop where we found the second body. Makes sense, but how many pairs of ripped pants are walking around New York City? I don't call that evidence. Ja. Várjatok már. Rex felügyelő megvédi a kriminált? Azért ez nekem kicsit gyanús. Nem néztük meg róla, amikor megtaláltuk az iratokat, hogy mit írnak a személyes irataiban. Hol van a... Hoppá! Én kérek elnézést. Ez az, amire gondoltál, ugye, sárga? De egyébként erre miért nem adja ki a 2-re? Nem stimmel? De miért nem? Furcsa. Hát akkor mi lehet a harmadik?
Vagy csak 2? Csak rossz sorrendbe raktam? Vagy nem értem. Nem? Ez se? Akkor az, hogy ez és a Sardinia. The guy who broke into the gym in Dunn's place has a thing for sardines. Did you smell his breath? Right, because there's only one sardine fanatic on this side of the Hudson. I need something more. Mondom, hogy a lábnyom. Most már engedni fogja a lábnyomot? Ja, még mindig kell hozzá. Ja, várjatok már. Hé? I saw footprints from those very same shoes next to both the gym murders. Unless you're telling me that shoe is a limited edition, I'm gonna need something else. Halljátok? Már 3 dolgot mondtunk, ami miatt gyanús. Rex felügyelő még mindig azt mondja, hogy szerintem nem. Hülyeség. Ja. Ez a nem az, na. Basszus. Előbb ez nem volt itt. Ez. Esetleg. One of the thugs that attacked me the other night had a snout just like his. I'm sorry, but you can't incriminate someone based solely on species. What else you got? What more do you need? I've given you 4 pieces of evidence. None of which are conclusive. He tried to throw me off the rooftop. Yeah, you're right. I'm sorry. He's our man. No, he's not our man. Make up your mind. He's just a puppet. Someone is pulling his strings. Could it be Yale? He's innocent. He's hiding something for sure. But I don't think he did it. By the way, was he discharged? His room is empty. They let him out yesterday. He's in police custody now. You can tell he's an athlete. Made quite the comeback. Anyone else would have taken 10 times as long. Oh, absolutely, Anyway, Charlie. He better be fine. You know they've ordered me to escort him to Madison Square Garden on the day of the fight. Yeah, I heard something of the sort. What have you heard? Elmondjuk. Frank Cassidy. He's friends with the governor. You don't say. I guess I shouldn't be surprised. Elmondtuk Rex felügyelőnek egyik titkot, a rozmáros. Ugye az a Cassidy? Quick, what do you want? Good cop or bad cop? I'm the bad guy. Good thing someone took out the trash. Well, good morning, Mr. Lee. That's fine, I Charlie. assume you're aware that you're about to be accused of murder, and that thanks to the witness testimonies of Mr. Blacksad and Miss Dunn, your future's not looking too good. Go to hell, you dog. I swear that if I catch you outside, you'll wish you were in hell. Blacksad, stay out of this. Remember who's the cop here. Maybe we can offer you a deal. We know someone hired you to kill Joe Dunn and Clarice Freeman. What do you have to say? I'll call your bluff. You ain't got nothing.
If you tell us... You know, I'm really good at planting false evidence. Shut up, or I'll kick you out. If you tell us who hired you, we'll help you. What can you offer me? Let you live. How much is your life worth to you? Don't pay attention to him, Mr. Lee. We aren't vigilantes. But we can significantly reduce your sentence. That's a start, but it's not good enough. Megkaptuk a I bad want copot, in jó on the van. witness protection program. New city, new job, new identity. Az igen, csávó and a tudja, clean hogy mit lehet. police record. That's the only way I'll talk. Meanwhile, I want police protection 24/7. I'm afraid that... Whoa! Watch out! Ó, gyerekek, nem tudok figyelni. Bocsánat. Hát azt mondja, hogy lefelé. Én próbálok lefelé menni, de nem engem. Hát de... Öcsém... Na, hát ezt a cicát lelőtték. Megint csak. De nagyon fura, mert lefelé mutatott egy nyíl, nem? Vagy nem jól láttam? Na, el is találtuk. Na jó, nem kételkedek Rex felügyelőbe, mert majdnem lelőtték. Luckily, sokan volt. Smirnov's wound wasn't as bad as Randall's. Unfortunately, the police found nothing on the nearby rooftops. Hosszú nyelvű, már nem fog beszélni Our sokat. best shot at finding the killer was gone, Köszönöm, Liffy. so I went back to my previous lead. Szóval tudott valamit. Ja persze, hogy tudott valamit. Nyilván ő volt az emberük. Na hát akkor eljöhetünk még pár dologra, úgy néz ki. Az a helyzet, hogy amíg nem vagyok affiliate, addig nincsenek hirdetések sem a csatornán. Ami szerintem előny. I loved reading stories about pirates, so my father drew a treasure map for me. I searched the whole house, one clue at a time. It led me to this enormous tree in the yard where Daddy had put up a Kutakodni tire fogunk swing. a lakásban. Vagy nem a lakásban, hanem esetleg lehet, hogy a kertben? Hát ügyesnő volt a felesége ennek a pasinak. Szép az a kép, igen. Mondtam, hogy a Starry Night-ra hasonlít. Stílusban. Na, azt így adnám, hogyha azt a képet meg lehetne egy háttérképnek, vagy valaminek kapni most így, de... Hello, Smirnoff residence. You're Blacksad dead. here. No, I got you with my lasso. Can you quiet down, kids? Dunn got killed for stirring the hornet's nest. And you confessed your crime. Kids, please. He'd been investigating athletes for months, including Helen Moore and Al Stone, among others. Dunn's notes aren't all that clear, and I'm not sure what he was after. But I'd say we're facing a widespread corruption case. Ó, Well, if you're right, that could be some dangerous evidence. Bring it here ASAP. Sure, but there's something important that I need to finish first. aha. Jaj, mert ugye volt az egész botrány, hogy
a Rozmárnak volt egy edzőterme, hogy és csak az ő, akiket ő támogat, azok vehetnek részt versenyekben? Vagy valami ilyesmi volt, és lehet, hogy... Szóval, hogy ez is probléma volt. I wanted to follow a certain lead on my own before Smirnov had the chance to see anything. Aha. Jó, kicsit gyanakszunk. Helyes. Helyes, helyes. Egy detektívnek jól áll a kicsit gyanakvás. According to his notebook, Dunn had seen Craig Spano at Sam's diner just 4 days before his death. Jó Get napot. out of here, pussy! How is Mary? Playing the sad little victim at home. And here I am, up to my neck! What the hell do you care, anyway? Beat it! It might have been easier to slap the information out of him, but I decided to trust in a universal truth. Everyone is guilty of something. You don't know who I am, right? Don't know and don't care! Come on, spit it out! I'm John H. Blackmore, Public Health Inspector. Oh, yeah, right. There are some real freaks around here, so I have to be firm, you know? Have you eaten? Dinner's on the house. After you answer my questions. Sure, go ahead. Your call. Always at your disposal, Inspector. Nem Ask kért away. igazolványt. Fear turned him soft and made him talk. Sure enough, Dunn had been there a few days back with a chimpanzee who matched Spano's description. Aha. Apparently, the guy still lived with his father. Dunn said he couldn't stay there a day Nem more. bűn. For the time being, he would move into his place. Wait a minute. What does Public Health Services have to do with that chimp? We worked together at the Consumer Protection Office. He came in pretending to be a client, and you insulted him, Me? Whoa, I barely even talked to him. which is even worse. Na jó, van, megtudtuk, amit akartunk, menjünk innen. Illetve nem amit akartunk, de valamit megtudtunk legalább. Semminél az is több. Azt nem Dunn had értem. taken Spano to his place. I wanted to believe that when Randall Lee broke into the apartment, Spano fled to his former address. But where could that be? Rá fogunk jönni, mi a címe? Ezekből az infókból. Before non Spano was living with his father, igen. Olympic 5, ez valamit majd elmond nekünk erről? Orphan. Ó, még nagyon messze van a megoldás. Ha. De ez a kettő valami, tehát ez a kettő. Ez valami? A Harry Bradwick? Nem tudom elképzelni, hogy ez mikor lesz releváns. Baseball? Ja, lehet, hogy ez igazolja, hogy ott volt a majom. Mert lehet, hogy ő baseball... Nem emlékszem már, hogy ő mit csinált. I got you. I got you. Hát...
Nem mondom, hogy értem, hogy ebből... Hogy ebből If mire, the hogy living jöttünk have rá. rich and poor neighborhoods, so do the dead. In the mid-19th century, Greenwood became the resting place to the city's most distinguished citizens. Thinkers, scientists, writers, Nézd inventors, már, bemászik. artists, businessmen, politicians, police officers, thieves, pimps, and murderers. Mondjuk macska persze, hogy bemászik. Here lie the bodies of the soulless minds that raised New York from the ground up. Now you know where to go to become somebody in the Big Apple. Egyébként már megoldottam, csak még nem lehet megoldani. Volt már olyan ugye, amire hamarabb jöttünk rá mi, mint hogy a játékban egyáltalán be lehetett ajánlani a lehetőséget. Ó, hát volt az a... Mi volt az a játék? Nem... Tudjátok, az a Dark Souls-os, amiben a temetőben kellett harcolni azzal a kaszás izével, és tök nehéz volt. Hoppá. The four bases guarding their father. Aha, baseballzos téma. Azt a mindenit mennyire akadozik, de csak itt. Hoppá, volt itt valaki egy... Still hot. Kínai kajával, igen. Mindjárt előugrik. Jaj, tényleg, az is. A Bloodborne-os temetős csávó. Istenem, a Bloodborne-t se bírtam végigvinni. I've never trusted angels. Milyen jó volt pedig. When they fall, They turn into demons. Azt hiszem, the world falls with them, all hair. they turn into demons. When angels deserve to die. Nem tudom, hogy mit keresünk. Vagyis, hogy nem tudom, hogy hol keressük. Azt keressük, aki azt a kínai kaját ette, azt értem, de... Ja, a csimpánzt keressük. Hát fölmászott a fára, hát vaze? Some of my friends have Charlie, but I'm like very much not a fan. If this had been here over Hello, 30 Bizdicia. minutes, it'd be covered in ants. Some might even say it's worse than the Obi-Wan series, which is a big thing to say because that was already so not good, I think. Ja, hát a Bloodborne-ja az elég kemény. Hello, Bizdi. Tudom úgy mondani, mint a Grabowski a macskafogóba. It's a bit slow. I mean, I heard like 6 episodes, mostly not much happens. I don't know. But if you watch something like, for example, The Imperfects, that's also like 10 episodes or something, but it becomes really good right at the beginning. So like, good writing is possible. Miért nem tudtuk megnézni a fát? Szerintem fölmászott a fára. Én még mindig kitartok amellett, hogy valamelyik fán van ez a csimpánz.
I'm just very surprised because the animated part of the franchise is really good though. Like, okay, the new one doesn't have too many episodes, but from what I have seen, it's good. Lányka, te megnézted egyébként az új Star Wars-ot? A Ahsoka meg a Dooku gróf? Azt hiszem, ugye ez nekik az előtörténetük? Az Ahsokának biztos, mert abból már láttam egyet. Nagyon cuki, kis pici Ahsoka. Nagyon aranyos. De hát igazából bármit megnéznék, amiben az Ahsokát szerepeltetik, én nagyon szeretem. Aha, most kártyákat gyűjtünk, csodálatos. Nincs most Disney. Ja, értelek. Nem lesz Jar Jar sorozat is. Egyébként figyelj, lehet jobb lenne, mint az Obi-Wan. Arra gondoltam, hogy még rájöhetünk 2 dologra, úgyhogy még jöjjünk rá. Haven't watched the new Star Trek series. Oh, I have watched the first season of Picard, and I have watched Discovery, but like the very new one, I also have not seen yet. I like Star Trek. They're all pretty okay, I would think. I would say. I have seen most. Most hol van ilyenkor a fénykép, gyerekek? Mert össze akarnám hasonlítani, hogy ja, itt a fénykép. Szerintem ő. Mondom. Mitchell, who fought with Dunn during the war, tried to pass as Yale's doctor. De miért? Miért akarta eljátszani a doktor? Yes, Souls doesn't match the footprints at the gym. Someone ordered Randall to commit the murders. Azt értjük. Lenne vajon a Yale apjának bármi oka? Mert ő eltűnt. A lábas dolgokat meg már megfejtettük, én úgy érzem. De esetleg az Untouchable-lal összeköthetjük, megpróbáljuk ezt. Nem? Nem. Jó. A Star Trek-eket is szeretném egyszer megnézni, mert vannak részek, amiket láttam, tetszik, de annyit hallod. Hát a Star Trek-ekből én komolyan javaslom egyébként, hogy aki most nézi, és van benne egy kicsit a nosztalgia iránt egy kis szeretet, vagy egy, hogy mondjam, szóval a régi dolgok iránt egy kis ilyen... Nem jut eszembe, hogy mi ide a jó szó, de... Szóval, hogyha el tudsz tekinteni attól, hogy nem ilyen nagyon jó a díszlet, meg nem ilyen szuper futurisztikus minden, nagyon aranyos. Tehát az eredeti Star Trek, amiben a William Shatner van, nekem nagyon szívem csücske. Nekem szóval annyira jók a karakterek, annyira én úgy érzem, hogy jobban szerethetőek, mint egy csomó másik. Birdo about himself. There's a lot of things wrong with Obi-Wan if we really want to look at it, like the writing of not just how the story goes, but how
the directing of the episodes goes also. Én nagyon, mikor megnéztük Ádám barátommal az eredeti Star Trek-et, én nagyon éltem. Tényleg nagyon jobban megszerettem, mint előtte, és ilyen szívmelengető az egész, és az újakhoz az újak azok kevésbé, meg így látod, hogy a szívük, lelkük benne van, ők még nem tudták, hogy a Star Trek mekkora dolog lesz. Ők ezt azért csinálták, mert szerették, mert ez nekik jó pofa volt, meg érdekes, meg és a főszereplők, meg hát tényleg a fő mellékszereplők is nagyon szuper jók. Basszus, mire tudunk még rájönni? Egy dologra, de mi az az egy dolog? Az Untouchable az nem. Ez carefully planned, ez semmit nem mond semmiről, úgy érzem. Mondjuk a carefully plan meg a ezt össze tudjuk kötni, ezt a kettőt. Te is erre gondoltál, ugye, Bögri? Nem engedte el. Pedig hát ebben még láttam fantáziát. Guilty conscience ratting someone out when he was 14. Someone who ended up dead. Várj csak! Nem lehet, hogy... Húha! Húha, aha, ráéreztem valamire. Hogy a préri farkas kiszolgáltatta a Élnek az apját, és akkor utána még mi van? Ez? Nem. Ó, öcsém. Pedig egyébként annyira más a Star Trek meg a Star Wars. Ugye az egyik inkább fantazia, másik meg sci-fi, vagy hogy mondjam. Mert a Star Wars az inkább fantasy. Science fantasy, vagy nem is tudom ezt minek hívják, de... Minden mögött a kednyen futó gyalog a kukát. Nem jövök rá, hogy ki lehet. Szia mindenki, essen ki. További szép estét. Ó, basszus. Aki fenyegeti a család... Ja, várjál. Azt mondod. I mean... És az itt van a listában? Ja, itt van. Ja. Esetleg ezek? Nem. Oh. Ez nem függ össze, mi? Jó, akkor ezek nem. Tehát azt tudjuk, hogy az Avenarius meg a Ja, ezzel. Jó, megnézzük, mindent megnézünk. O'Leary wouldn't have sent Randall to kill Dunn. He would have dragged him to his basement, given him his little speech, and then killed him himself. Ez egyébként így van. Has nothing to do. Érdekes, tehát most már tudjuk, hogy nem a farkaskoma. Zseniális. Ja, és erre Petra tökre rájött. Hát le a kalappal. Én még mindig azt mondom, hogy a majom fönn van a fán. Vagy ez túl speciesista, vagy nem tudom.
ugye a Kőhalmi Zoli mondta, hogy régen lehetett mondani a gyereknek, hogy apa okos, anya szép. Aztán mikor már a felesége is mit tudom én, mi volt a sztori, hogy megszerzett valami diplomát, vagy nem tudom mi, akkor már anya okos, anya szép, apa meg otthon van. Nem tudom, hogy itt még hol kellene, vagy hol lehetne keresnünk bármit. Ezt kigooglizzuk? Itt túl nagy a tér, túl sokat lehet mászkálni. Jó, mondjuk visszajöhetek ehhez a baseballos zéhez. Hogy várjatok? De gyanús, hogy itt van ez a cumó, meg a kaja is itt van. Milyen más szögbe helyezte egyből a helyszínt. Jaj! Nézzétek, már meg lehet nézni. Na nézzük. Jenny Boots wife of Harry Bradwick. Ó. Aha. A Harry Bradwick a majom, nem? Ja nem, a Harry Bradwick az, aki írta azt a könyvet. Bocsánat. Annyi név van, én ezeket nem tudom. Ki az a Bon Jovi és hány éves volt? A Bon Jovinak a lánya. Azt nem tudom, hogy hány éves volt, nem írták. Jó, rendben van. It'd be even better with a skull between the bats. Ezt is meg lehet nézni. Hoppá! Ti is látjátok, ugye? Halló? El van mozdítva, vaze? Hát én látom. De nem lehetett vele interaktálni. Hey Moosey, welcome in. Hello person? Yeah, kind of. I mean, what game is not hello person, right? Nézzetek meg! Esküszöm. Látjátok, el van fordítva. Van ez. Meg ez. Tehát itt tuti, hogy van valami. De nem lehet vele interaktálni. És nem tudom miért, meg nem lehet észrevenni se. Pedig hát én észrevettem. Play Hello Neighbor on Hello Percent. Egyszerűen nem jövök rá. Biztos, mármint nem jövök rá, hogy mit kell csinálni, de hát biztos, hogy ehhez van köze. Hát látjuk, hogy el van forgatva. What is feladat? Hoppá, széveltünk egyet. Az mondjuk jó hír. Ja, nincsen rájövés, akkor én kérek elnézést. Téves riasztás. Miért küldtek, mentél a temetőbe? Grass percent. A Maki majmot keressük. És ugye megtaláltunk egy kínai kaját, amit itt evett. Konkrétan ugye itt van, meg valami csoki papír, vagy nem tudom ez mi. Tehát, ja várjatok, itt az X. Vagy ez nem X? De itt semmi más nincs, amivel interaktolni tudok. Happy percent, best ending speedrun. Amikor összejön a nagyseggű macskalánnyal, nem? Nem kell végigvinni, csak addig, amíg összejön vele, ráteríti a kabátját, azt már nem fázik. Happy end.
Azt a gyilkosságot meg majd megoldja, aki akarja. Strong sad. Egyébként vannak ilyen speedrunok, mikor nem kell végigvinni hozzá a játékot, hanem van valami, amit teljesíteni kell, és akkor annyi. Tomba. You start the game after 5 seconds, Alt F4. Shortest speedrun. Nem találok semmit, amivel interaktolni tudjak még. Várjatok, Sims. Hát ez úgy néz ki pedig, amivel lehetne. Ó. Hát ez miért valami? Na jó, nem baj, megnézzük. Ó, labda, vaze. Most fogjuk majd megérteni, hogy oda lehet rakni a izé, és hogy... Na. Hoppá, Harry Potter elhagyta a varázspálcáját? Ajaj, Alohomora, meg mit tudom én mi, Capitulatus. Nem megmondtam, hogy a majom a fán lesz? Nem megmondtam. Annyira tipikus. Figyeljetek, nem fókuszálja be. Nem tudom miért. De, jó van. Ott áll a majom. Banana? A banana, onana, dudum. Do you wanna eat a banana, onana? Monkey. Felfüstöl, hogy elkezdjen köhögni? Ne. Azt hittem. Ledobja a labdával. Nem, a baseball labda nem így, nem. Nem. I found a baseball glove at Joe Dunn's place. A glove signed by a great star. I couldn't believe my luck. Joe Dunn met with someone at the diner, close to his gym. Then he took that person to his house, so that he didn't have to live at the cemetery. I would have never guessed the person's identity. Mm-hmm. I've always been a New York Warriors fan, although, to be honest, they're not what they used to be. Yep, they just haven't been the same without Craig Spano. Jack Sparrow óta nem ugyanolyanok. Psst. Psst. Mekkora mázli, hogy nem elefánt, így van. Világítod a szeme a fán. Beszélni nem tud, csak he. Ja, cigit kér? Azt hittem a labdát. Marlies! Are the absolute worst! Szívesen. Buszjegyre kell, azaz. Visszagyújtja. Hello, monkey. Who are you? Uha.
John H. Blackmore. Várjatok már, valamikor John H. Blackmore-nak hazudtuk magunkat? Mert a egyik csaj is így szólított minket. I'm John Blacksad, private investigator. How's Joe? One question at a time. It's my turn. Jaj, de cuki, hát baseballzoznak. Why did you meet with Dunn? Why did you meet with Joe Dunn? Because he was looking for me. He came here one morning, but I was too embarrassed to come down. Because he left a baseball with his initials on by the tombstone. Sam's Diner, tomorrow, 12:30 a.m. Because he knew they want to kill me. What did he want from you? And who wants to kill you? One question at a time. How's Joe? What would happen if I told him the truth? Would he lose it? Oh, Could I Jesus. take that chance? Szerintem megmondjuk. Joe Dunn is Murdered. dead. Murdered. I told you, Joe. How did it happen? One question at a One time. question at a Most time. mi is ezt My mondjuk. turn. Hú, de sok mindent fogunk megtudni. Öcsém, 80 kérdést föltehetünk. Azzal a sok infóval, amivel mi rendelkezünk. Why are you hiding here? Why are you hiding here? Because I fear for my life. Because this is the only place where I feel safe. Because Dunn took me to his place, but the guy who ruined my career came to kill us both. Because it's the same bastard that had Joe killed. Our old friend, the surgeon. The Surgeon? Ne, komolyan. Akkor nagy baj van. Várjátok, a Surgeon, az nem az, aki nem a Reptilian Surgeonre gondol, hanem a másik. Surgeon. Hol van a Olympic 5? Vagy de? Szerintetek ez? Nem? Ja, ez mégiscsak. Is Mitchell the surgeon? Is he the person behind all of this? That surgeon you mentioned, is he... My turn. Is he reptilian? I want to know why I should trust you. I take my job seriously? Hát így nem tudom, mi a jó megoldás, gyerekek. Do it for our friend Dunn. Do it for Joe Dunn, our common friend. It's my turn. That surgeon that you mentioned, is he in this photo I got here? Strike van, Ow! akkor ez probléma. Hey. Hey, that toss was... És most megint lelövik a macskát. Mert rossz helyre jött. Hát még annyi Both kérdésem my volt, ear and my nem erről volt self-esteem szó. would hurt for days. But at least I had a new lead to follow. The surgeon. The The Surgeon. bastard had avoided my scrutiny by passing as a hospital doctor. But now, all of my senses were on guard. No Oui. matter how good the disguise or how well he hid, I would find him. We have been surgeon for him. Aha. Tetszik érteni. So, what you're saying is, Nem vagyunk benne biztosak. there's a Biztosak corruption vagyunk? scandal involving all kinds of athletes. Aha. 2, our puppet master is a surgeon named Mitchell, a man who happened to fight in the war with Dunn, right? Why?
Maybe it's a false lead. Szerintem lehet, hogy maybe. But it could be no more than a false lead. Anyway, where was I? Number 3, right? 3, since Dunn was on his trail, Mitchell or whomever hired an anteater to get rid of him. Then, since you were also shaking the wasp's nest, he went after you. But the anteater made a mistake, and Mitchell, or whomever, killed him to cover his own tracks. And, wait, 4. The key to all this lies with a common friend of Dunn's and Mitchell's, Craig Spenow. Do you really trust him? Hát, most mit csináljunk? Nincs jobb. I think he's hiding something. I have the feeling there's something Craig didn't tell me. Hát hogy a jó égben? Hát fejbe dobott a labdával, hogy elszaladjon. But I'll find out. 4. Gratulálok, Captain Obvious. 5. Dunn was murdered 4 days after taking Speno to his house. If that doesn't make him suspect. Makes sense, doesn't it? Doesn't add up, though. No, it doesn't add up. Why not? Just a hunch. Let's follow up with the suspects. You told Smirnoff that even though you're sure Yale... Gyerekek, hogyha a végén kiderül, hogy el lehet cseszni, és nem találjuk meg a killert, haragudni fogok valakire. ...is innocent, you think he's hiding something. But what about O'Leary? 6. O'Leary nem ő volt. I know O'Leary, and he wouldn't have sent a hitman. Ja. He would have taken matters into his own Így van, hands. de ó, de jó, What hogy about ezt kikövetkeztettük. 7, right? Cassidy. Cassidy gyanús. Cassidy a rozmár. Cassidy acts recklessly by impulse. Ó, várjatok már. Azt figyeld. Azt hittem. De biztos, hogy ezt tudunk valamivel összekötni. Csak mivel? Köszi, Bögri. Nem tudom, de tudja, hogy ez az egyik, nem? De mi a párja? Figyeljetek, mindent kipróbálunk. Ja, ezt már próbáltam. Előbb sem működött. Addig megyek, amíg jó nem lesz. Ja, várjál, murder has been planned out. Így. I think it's safe to rule out Cassidy as Dunn's murderer. He seems too impulsive to have planned such a twisted crime. Whoever planned the whole thing knew the suicide theory would fall through, so he manipulated the clues to incriminate Yale. Cassidy is too impulsive to pull off such an intricate plan. So, even if you have your doubts, Mitchell is the one pulling the strings. And you know why? Because in novels, the murderer is always someone the detective knows from the beginning. Well, that could be the case in British novels. You know, where everyone in the mansion where the murder took place is a suspect. Én is rájöttem végül. This might just be an American whodunit. Whodunit. Where the detective doesn't even meet the culprit until the last scene. You mean we still don't know who's pulling the strings? I didn't say that. How did it go with Helen Moore? I didn't get anything, even though it started out really well. I asked to interview her along with her boyfriend, Al Stone. Since I'm a big shot, they were happy to oblige. Yeah. Perfect. Now, time for the interview. I'll go back and forth so you don't get bored. So, who goes first? Here's a question for Al.
In just 12 days, the contender will try to steal your belt. Any thoughts on your fight against Yale? Yeah, sure. My Al is going to kick that thug's behind. Isn't that so, honey? Yeah, well, we'll see. No such thing as a weak rival. Nonsense. You are and will be world champion. Yeah. Next question. Okay, Next question. Take picture. now, time for a picture. How should we pose? Nyerünk időt. Lovebirds. Okay, Az cuki. how about a hug? I want to feel the love. Alright. You're the envy of all America. Moving on. Okay. Azt mondja Helen. Here's one for Helen. Azt mondja... What can you say about the rumors that claim you were in a relationship with Desmond O'Leary? Ó, ez mondjuk lehet, hogy erős volt. It would be such a shame to mention that shady character in your article, wouldn't it? Well, why? I'm sure your newspaper would hate to fire someone as talented as you. Oh. Okay. Ja, éreztem. Now what? Now what? Hát, was So, Al. A menedzseres dolgot megkérdezhetjük. Your ez jó. manager is Frank Cassidy, president of the Boxing Managers Association of New York. According to him, only boxers working with member managers should be allowed to compete. What do you think about that? We never talk politics, honey. Athletes should steer clear of Értem én, hogy controversy mindenre a csaj and stay válaszol, focused on de... their sport. Don't you think? Yeah, that's right. Okay, one more question. And Al, honey, can you answer it? I've got to go say hi to a fan. I'll be right back, Mr. Pulitzer. Wait, you Jesus. mean she stopped smiling when that fan showed up? yeah. Could you describe him for me? I'll be able to show you something as soon as I'm done developing these pictures. Na hát And akkor actually, I thought it was developolja, odd öcsém. too. So while I continued to interview Stone, I managed to take some pictures of Moore and whoever her mysterious fan was. Na, lássuk a képet, gyerünk. All right, so where were we? Any thoughts of your upcoming fight? Az már volt. Are you ever jealous about sharing your sweetheart with America? Well, I wouldn't say I'm jealous, but I know that someone so popular and honest can draw the wrong kind of attention. There are plenty of people who would love to put an end to her career, so it's not easy. Take a picture. Let's get that picture taken. Azt mondja... Show me your back. Turn around and show me those biceps from behind. Like that? That's it. Király. Navigation. Over the nation. Öcsém, nem tudjuk. Azt hittem, hogy ez lesz a trükk. Értitek? Hogy lefotózzuk a másik valakit. Nem? Nem csinálunk, nem tudunk csinálni semmit, szóval... De nem enged jobban oldalra menni. Én esküszöm próbálok. Várjál, Stone, várjál. Ah. Figyeljetek, megfagyott. Ja, nem fagyott meg, jó. Ha. Most miért nem adja be? Jó, take Wait, a I picture. accidentally moved. Stand still. I'll take another one.
What's with me today? Don't move, please. Öcsém, még a fókuszt is elveszíti a csávó. Now we got it. Should we keep at it? Kérdezzünk még egyet, hát ha valami más mond, mint a csaj. The contender will try to steal your belt. Mert eddig a csaj válaszolt, papucsozott. Well, supposedly the odds are in my favor, but there's no such thing as a weak rival. Bírom egyébként, ez egy jó pofa Bobby Yale might fickó be lehet. young and going through a rough patch, but he's had an amazing streak, so I'll do my best. Nice. Picture? I'm going to take one more, all right? Azt mondja, eyes closed. Let's see what you think about this. Close your eyes and rest your chin on your fist. The boxing thinker. Like these? Exactly. Fantasztikus. Ez az, baby. What's up with me? Stand still. I'll take it again. I can't seem to Ó, a get it doktor. right. Don't move. Basszus, tényleg ő lesz. Azt a jó ég. Pedig, It's about hát... time. Finally. Akkor We're all viszont set. baj van, mert beadhatott valamit a kutyusnak. Wait. Dr. Gyíkbubó. So, are you telling me the photos are developed? Or is that what you said to Stone? Both. Just look. Hát... Who's that guy? I know he's not a fan. You should have seen her face when she saw him. Hát... Who's that guy? I know he's not a nem fan. lehet még... Na You jó. should have seen her face when she saw him. Pontosan tudjuk ki az. How much do you think each bicep weighs? A lot. But less than your tongue. You're hilarious. Ahaha. Look at his hand. Is he pulling something out of Moore's purse? Or putting it in? Putting it in. Haha, that's what he said. Betette valamit, értitek? Azt mondja... I think she only smokes when she's nervous. What was making her nervous? Hát, öcsém, most komolyan nem tudsz rá közelíteni? Ott van, látszik a szája neki. Na mindegy. The boxing thinker, the boxing poet. Boxing just might turn out to be the intellectual sport of choice. Figyeljétek, itt meg mindjárt azt mondja, hogy... Can't you just see the love? I'm not so sure, to be honest. Ja, Love is én not sem. subservience. Kicsit ura. That's a decent picture, but it doesn't tell the truth. Huh? Of course it's the truth. I was there. Stone isn't as strong as he looks, and Moore certainly doesn't need him to lift her up. Mi volt? Itt beadott még egyet. Azaz. Szerintem ez ennyi. Jaj, vaze! Hát van egy teljesen jó kép róla. Hát ezt eddig miért nem lehetett megnézni? Most döntsétek már, hogy mire lehet közelíteni. Arról van szó. That's him. Who? Mitchell, the surgeon. Seriously? Aha. We got him. Not yet. Hát minden esetre nagyon gyanús. I've seen that matchbox before. Egy matchbox. Focus, Blacksad. We need to figure out how to find that Mitchell guy. La Iguana. Jaj, a csávónak a klubja, vagy mi az Hey, Isten. pal. Did you hear what A I just said? pókerestről, tudjátok. We need to keep looking at all those pictures. We need a clue that'll take us to Mitchell. Hey, see? There. Just like I was saying. Nice, elmegyünk az iguánába. Ott a tulaj meg fel fogja ismerni a Blacksadet, aztán kiderül, hogy nem texasi. Nem ő a Walker Texas Ranger. Abból nem lesz baj. Vagy majd azt mondja, hogy ő egy másik fekete macska. Nem az, amelyik ugyanúgy néz ki. De hát
Brawls aren't even the worst part of my job. Sure, you may take a beating, but at least you get the chance to defend yourself. But when you're sitting in your car all night, there's no way out. Your legs cramp up, your back and neck feel stiff. Your entire body aches to be somewhere else. It's boring and repetitive. Jó egyébként, szóval hogy ki alakult a sztori, tetszik. People were finally leaving the place. Na, The bar was about to close. miért kell idejönni egy órával előtte? And Ez I a te hadn't seen problémád, Mitchell go Blacksad. in or out. Ja, I hogy had no aha, choice. bemegy. Hát ez szíves. Nem jó ötlet. I see you took me up on my invitation. Oh, Jesus. And you're smart. You knew not to come until my anti-fur regulars had all cleared out. I can't say no to good advice. Or good bourbon. Here's looking at you, Mr. What was your name? As far as I knew, La Iguana always stayed neutral. He played poker with Cassidy. But his joint was used as the gambling drop-off for O'Leary's operation. Did it make sense to keep faking it? Or was it too dangerous not to? Megmondjuk. Megnézzük. Blackmore. John H. Blackmore. I knew it. Although your Texan isn't half bad. Let's just say I represent certain sports lobbies I'd rather not talk about. I understand. My pleasure, Mr. Blackmore. Jobban fekete, Blackmore. Értem. You're natural. That sure beats your poker game. This is much easier. No one can cheat. You barely flinched when Cassidy decided to teach that ego a lesson. What do you want me to say? Between you and me, it's not the first time I find myself in this situation. Who doesn't have their own barber with a license to kill? Damn it. Well, nobody's perfect. Szimpi ez a Tell csávó me, amúgy. what do you really want with Cassidy? I just don't understand your motives. The truth is, I represent certain interests which make Desmond O'Leary my enemy. If you know anything about their rivalry, I rest my case. Don't worry about it. I was only curious. So, what about me? What do you want from me? No one comes to La Iguana just to drink and play pool. I'm looking for one of your regulars, Dr. Angus Mitchell. What for? Húha, We fought together during the war. I just want to say hi. ez jó lesz? Nem Sure. lesz jó. Tell you what, I'll talk to Mitchell. Come back tomorrow night. You don't understand. I have to talk to him, or else. Or else what? Istenem. Felvett egy inget a ballonkabátra és betűrte alá. Zseniális. Azért fekete a karja. Ez egy másik kabát, ami rajta van. Mit mondjunk neki? Az a baj, hogy most már meg kell fenyegetnünk, pedig eddig ő volt az egyetlen szimpatikusabb alvilági figura. Mondjuk...
Na mindegy. Tanulhat, akinek nyüzüge az alakja? Hát ehhez edzeni kell, érted? Nem gondoltam valaha ezt mondom, de szexi. Miau. I've got friends you don't wanna meet, az túl nem konkrét. I tell Cassidy you work for O'Reilly. Szerintem az a legjobb. Mit mond a Petra detektív? A többi szerintem nem elég konkrét. Karakterem volt mindig papucsban, és amikor muszáj volt cipőt venni, azt terpésztem, hogy egy hatalmas cipőt vett fel rajta a papucs. X? X. I don't think Cassidy would be too happy about the role his poker buddy plays in O'Leary's gambling operation. I'm sure you understand that. Son of a bitch. All right. Give me your phone number, and I'll give you a call when Mitchell shows up. No. You're gonna call him right now, and you're gonna give him this message. Ezt a masszást fogod But neki when you're adni. sitting in your car all night, there's no way out. Húha. Your legs cramp up, your back and neck feel stiff, your entire body aches to be somewhere else. Ezt már hallottuk, igen. It's boring and repetitive. It's so bad that your thoughts spiral in a never-ending loop. Like when you're stuck in your car, on surveillance duty. The owner of La Iguana was supposed to tell Mitchell that a certain anteater was still alive, and that it was only a matter of time before he ratted him out. With a bit of luck, that would make him nervous enough to force his hand. Jaj, remélem nem vezetnünk kell, mert ebbe a játékba nem bízok abban, hogy itt jó lesz a vezetés. Ó, csezd meg. Nem? Nem? Oké. Hála a jó égnek. Mert a izébe az elején Noárba ott vezetünk, lövünk, beszélünk, vallatunk, mindent csinálunk. Keresünk, puzzle-t csinálunk. Az elején Noir is ilyen kocsikkal van tele, ugye, mert hát korabeli. Nem voltál, Bögri, te még nem voltál velünk, mikor az elején Noir toltam, mint detektív Steve? Kár, hogy ott a vodokat nem mentettem el, nagyon szerettem akkor is azt a játékot. Csak nehéz volt beállítani széles képernyős cuccra. 2020 volt. Egyébként, azt hiszem. 19. Igen, meg fogjuk ismételni, ha be tudom jól állítani. Csak annak eredetileg más a képaránya, és nem biztos, hogy Linux-szal meg tudom jól modolni. Karácsonyi időszak volt valamelyik év végén. Subnauticát is akkor játszottam nagyon sokat, meg Eleinoárt, meg még valamit megzenéltünk. Akkor nagyon sok stream volt. Meg még green screen-t használtam. Na ez ki? Mondjuk a kabátját felismerem. A hangyásznak is ilyen kabátja volt. Figyeljétek, egyből rámegyek. Na most komolyan, na. Hell's Horses, azaz. Ja, hogy az a nevük, hogy Hell's Horses, hát akkor ezt lehetett volna használni máskor érvelésnél. Nem? He went in without it. I wonder what's in it. Went on without it.
Ez már volt, nem? Most jobban megnézi? Ezt ki tudunk valamit hallgatni is. Na, menj már rá a szájára. A száját akarjuk. Hát befókuszálom, bakker, és nem csinálja. Na, jó van. We'll be just fine, don't worry. Gil, stand guard right here. If the cat shows up, you know what to do. I'll be back in an hour. Még volt valami, amit nem figyeltem ki. Szájra gerjed. Bocsánat. De hát... legalább nem lábra. Vagy cipőre. Ugye? Ugye? Mit tudok kifigyelni, hogy fegyvere van, vagy... Looks like things won't be easy. Aha, ezt tudtad megállapítani? Hát, Blacksad. Semmi más, oké. Okay. Things won't be easy. Jó. Hát de... ja, jó. Azt a Blacksad, nem vagy nyomozó. Could I take him by surprise from over there? Although I don't know how I'd get there. Ne álljál annyit, Blacksad, mert elmacskásodik a lábad. A macskalambó. Azaz. Jaj, Blacksad, mondtam. Már késő. Komolyan fölmegyik oda az izére? Fölmászasz, jó ember. Jaj, deduktoljuk a nyomokat, mert ez eddig is segített. Azt mondja... two thugs try to trigger happy. Az rendben van. Ez, nem? Jó van, zsír. Of course, he's Randall Lee's partner. I should be careful. When they gave me a beating, I could see he was kind of trigger happy. Triggerelte, hogy happy. Nem szereti, ha valaki boldog. Boldog, mint a bulldog. Vagy mi? Szerintetek a lépcsőn lehet fölmenni, vagy valami teljesen más dolog van? Tehát, hogy logikus lesz, vagy nem? De hogy lesz logikus, lépcsőn is fölmehetnénk, de nem. És meddig lehet itt elmenni, a végtelenségig? Jaj, már komolyan. Haladjunk már, másszál föl! Szomicica! Nem csinálja. Visszamegyek a szűknadrágos néni. Ja, az erre van? Ezt nem mondta senki. Csak az ösztönösen arra megyek, amelyre nem kéne, mi? Azt mondja, hogy... Tényleg egyébként kíváncsi vagyok, vajon össze lehetette volna hozni a Jordannak a lányát, Sonyát, a Blacksaddel. Az úgy, egy kicsit tényleg úgy tűnt. Heneva. Heneva. Nem? Hadd higgyük már azt, hogy ne, hogy de. Na, figyelj. Ó, nem az lesz, amit gondoltam, de ez is jó.
Mondta volna, hogy a haja is milyen, mi? Azt mondja, hold, move forward, tralalalala. Oké. Meddig tudunk hátra menni, vagy elmenni? Elmehetek a világ végéig ezzel? Vagy nem tudom, hogy itt mit akarnak. Uha. Föl lehet emelni valahogy a micsodát? Csuhaj! Hova az Istenbe jövök? Meg minek? Ó! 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 Ez ilyen Tom és Jerry-s jelenet előttetek van? Jó katona bőrben is harcol. Atya úristen, ezek a mondások tényleg. Ó. Oda macskázott fölfele. Gyerünk! Blacksadista. Stay put. De nem már! Most mit csinálsz? Hülye! Mikor kell ugrani? Jó, ugrok, amint engedi. Ja, most engedi. Basszus. Megvárom ott, amíg visszaér a gyík ember. Egyébként lehet, hogy jobban járnánk. De mi az, hogy nem tudok? Nem lehetett volna morgás nélkül ugrani? Ja, nem tudom. Ezt én se értem, hogy miért volt muszáj hangot kiadni. Hát tök jó, hogy a vihar elizéli a hangunkat. És most mennyi ideig kell itt álljak? Jó napot kívánok, csokolom. Nem lehet innen föntről ugrani? Akkor akartam ugrani egyébként. Akkor akartam ugrani, amikor nekünk háttal van, de direkt úgy van megcsinálva a sequence, hogy nem lehet. Vagy legalábbis nekem az a benyomásom. Na nézzük csak, mi más van még itt. Ó, hát mehetünk még jobban föl. Ó, hát olyan magasról fogok ugrani, hogy mire kinyögöm magam, addig 3-szor tud majd lőni. Be Mission Impossible-özünk innen föntről. Szerintetek? Jaj, vaze. Annyira nem I did mess up convenient. a guy's face with an extinguisher once, but this kind is too heavy for my current needs. Hát az nem érdekel, nem neked kell, hogy heavy legyen, rádobod a csávóra, azt ott marad. Hát... Istenem.
It's raining cats and dogs. Láttátok egyébként a Cats a mozifilmet? Hát ez nagyon Batman-es volt, öcsém. Hallelujah, it's raining cats. Raining cats. Pont ott volt egy golyóálló pajzs a tetőn, tehát így valaki így odarakta, hogy azt mondja, figyelj, ha jön a macska, és esetleg rá kell ugrania valakire, akinek pisztolya van, nehogy meg tudják lőni, hogy miért? Nézd már! Itt a monkey. Elég rossz lenne, ha emberek esnének le az égből. Ja. Jó az, hogy itt van a monkey. Lehet, hogy jó, ugye? Monkey segít nekünk. Ugye, hiszek? Nézd már! Megizélte a lónak a száját, kötötte. Még nem tudja azt sem mondani, hogy néha! Bár lehet, hogy a részt azt tudja. Így is. What does this place have to hide? Jaj! Nem. Ja, várjál, de. Lehet tőle kérdezni? Don't you even think of screaming. I might not even talk. Megnézzük a mellszőrét. It looks like an arrowhead. Hagy neki egy kocka cukrot. Ha-ha! Robin Dréga bátyja. Bocsánat. Answer my questions, and I'll protect you from Mitchell. What? As soon as he finds out you've talked to me, he'll kill you. Just like he did to your partner, Randall Lee. I don't know what the hell you're talking about. Szia lányka, hajrá, hajrá! Jó pít. What's this warehouse for? It's where I take my naps. I thought that was obvious. Huh. I'll give you a minute to think about some more convincing answers. Hirtelen rárakta a reverb-öt a hangjára. Szerintem egyébként... Na jó. Nem is volt egyértelműen biztos, hogy beszélni fogunk tudni vele, szóval... Ja, hagyjuk egyelőre, úgy érzem. Nyomjuk meg a piros gombot, azzal abból sosincs baj. Értem. Hát, bazeg. Ebből se lesz semmi. Megkérdezte, hogy mire van ez a vérház. Hát a vért tárolják benne, én nem értem. Will I need help? Who would I call? Who you gonna call? Smirnov. Mondanám, hogy mit kérdez meg tőle. Pier 36. Meet me in an hour. Blacksad. If you're coming from Montgomery, it's the 6th sea-facing warehouse. What's going on? And bring the cavalry. Hát nem sokat mondott. De majd ki fog derülni, hogy jó döntés volt ez. Ne fogsz szídni, hogy mit akciózol. Hát, lehet.
De legalább ez meg lesz akciózva rendesen, if you know what I mean. Oh. Egy óra alatt valamit ki kell derítsünk, hogy mik ezek, meg mit csinálnak. Mert különben ide jönnek, hozzák a felmentő sereget, aztán ló. Kuki. Erre rá tudsz menni? Pálinkát főznek vérből. Vérlinka. Ránk fér a szidalom. Gyere el és büntess meg. Hát, bakker, nem tudjuk kinyitni, úgy érzem egyiket se. Megpróbáltuk mindet, mert kitartó vagyok. Valahol valami nem? Nothing? Nézd már, itt sámánkodnak. Oh. I believe in you, son. Ez a csávó egy indián, azt itten szolgálja a jó doktort? Vagy a nem annyira jó doktort? Na, nagyon If I'm not érdekes. mistaken, these are incense sticks, used in cleansing rituals. Tisztítószertartás, értjük. A dream catcher. Dreamcatcher. It's supposed to protect children during the night, Bizony. trapping all evil in its spider web. Nincs más, ugye? Ó, de van. Nézzétek már. Miért nem tudok rámenni? It could be an Ojibwa totem pole, in which case the top animal would be a crane. Ó. Ó. It could be an Ojibwa De totem pole, Bocsánat. in which case the top animal would be a crane. Crane. Miért nem tudom azt a... Na jó. It could be an Ojibwa totem pole, in which case the top animal would be a crane. Na, most már nem adja be. Az előbb még beadta azt a bigyót, de... Jó, oké, szerintem ebből... Hoppá. Hoppá, nincs semmi itt, amiből mit tudok csinálni. Meg eljönni se. Huha. Hello, befagyott? Mármint nem befagyott, hanem hogy itt megakadtam. Or what? Nézzétek már, tényleg semmit nem tudok csinálni. Could it be an Ojibwa totem pole? And the top is the crane? Légy szíves. Ó, atya úristen. Mikor volt a legutóbbi loading? Oh, Jesus. Most komolyan lehet, hogy újra be kell loadoljuk ezt az egészet? Nagyon Ó! Na, valamire rá tudunk jönni. Ja, jó! Most rájött, hogy rá tudunk jönni valamire. Király! Azt mondja... Indián... Everything seems to prove that Gil is a Native American, and I'm almost sure that the woman in the picture is his mother. Mother?
Hát öcsém, ezt megmondhattuk volna enélkül is, hogy Indian. Figyeljetek meg, mindig nem tudok sehova menni. Kurva nagy baj van. Biztos vagyok benne, hogy ennek nem szabadna így lennie, hogy nem tudunk semmit csinálni. És nincs mire rájönni. Nagyon szomorú leszek, hogyha ezt újra kell játszam. Steve said, azaz. Azt hittem, hogyha... Miért nem lehet gyorsabban léptetni őket? De lehet. Hú, de sokan vannak. Hey, Valax, welcome. Ordered him to put a bullet through my head, and he tried. Befagytunk itt. Én nem csinálom, meg se nyomtam azt a gombot. Segítsetek már, mit kell itt csinálni? The game is kind of frozen in this position now. Az a probléma, hogy nem tudom mikor volt szévelés. És hogy semmire nem enged rámenni. Olvasd fel, jég, szívemben. Oké, hát ez egy problém. Figyeljetek, kénytelenek vagyunk belódolni szerintem egy állást. Az a bajom ezzel, hogy honnan lódolja majd vissza. Értitek? Mert hogyha még a targoncázás előtt... Ja nem, hála jó Istennek. Oké, jó, rendben. If I'm not mistaken, these are incense sticks, Akkor used in cleansing rituals. Nem kellett ettől ennyire félni. A dream catcher. It's supposed to protect children during the night, trapping all evil in its spider web. All right. Hoppá. Megvan ez a cucc is. It could be an Ojibwa totem pole. Ojibwa totem in which pole. case, the top animal would be a crane. Totem pole. Zsír. Na, rájövünk valamire? Most már beszélhetek a csávóval, és együttműködőbb lesz szerintetek? Most, hogy tudom, hogy indián, és rasszista lehetek? Vagy nem tudom itt most mi az elgondolás? Mi a rájövés? Ez, ugye? Everything seems to prove that Gil is a Native American, and I'm almost sure that the woman in the picture is his mother. So what? Ebbe a kocsiba zártuk? Ja. Hát akkor beszéljünk erről, hogy
Az anyádról találtam egy képet. Szerintetek? You know who always believed in you? Your mother. My mother never lost her faith in me. And I gave her plenty of reasons when I was a kid. It all started with something as stupid as keeping the change when she Túltolták a reverbet, atyaég. Then I started stealing food from the street stands. And finally, I turned to pickpocketing. Somehow, my mother managed to keep me in school until I got into college. But I never gave her reasons to believe in me then either. I rarely went to class my freshman year. Obviously, I was never a sophomore. Then Pearl Harbor happened. I got drafted and sent to Europe. They told me killing was my moral duty, but I discovered it could be addictive. Not all victims were Nazis. But when I got back, I was treated like a pariah, a veteran outcast who never should have come back in the first place. And yet, my mother never ceased to. I also fought in the war. That's where I met Mitchell. What the fuck? They used me, like many of my people. Atya úristen. Then they just tossed us aside. Toszták őket on the The side. first time Mitchell offered me to do this, I told him to take a hike. I wanted to get my act together, but I ended up begging him. I don't like Mitchell. Begging. I don't like the things he makes me do. Begging you. I don't like that German rat either. But what I like least of all is myself. I don't like what I did during the war, and I don't like what I'm doing now. Aha. Tekerd le a Do you know what hangerét. it's like to kill a friend for the sake of the mission? But my mother, she always thought I'd make amends and started. Ennyi? Hogy még beszélnünk kell? Ne kelljen már ebben a vízhangos borzasztóságban. Légy szíves. Menjünk Maybe it's kifele. time I did just that. It's number 3. Na, hál' Istennek, jól van. Hoppá! Deduction. Na végre itt már nincsen semmilyen visszhang cucc. Fucking hell. What if it was Gil who killed his partner, Randall Lee, under Mitchell's orders? Az egész világ vízhangos. Húha! Vannak bajok. Houston, we have a problem. Mi volt a number 3 egyébként? Meg hova kell menni a kulccsal? According to this, the hál' warehouse Istennek. belonged to a Canadian import company. Ez belerakós kompániának a tulajdona volt. Értjük. Azt mondta input company? Mi az az input company? Csak a Number-t ismerem. Érzem, hogy végem van.
Te vagy csúcsebben a városban. Ó, hát belealzunk abba a kulcsukba, de nagyon megvan. Nincs meg? Nem így kell? De így kell, aha, jó, oké. Ó! Input. Ja, Istenem. Ja. Jaj, Monkey is jön. De Monkey miért jön? Monkey bántani akar, vagy Monkey velünk? Tehát nem vagyok róla meg... Monkeyról nem vagyok meggyőződve, hogy velünk van. Monkey! Mi? Aha, zöld, úgyhogy bemehetünk. Na, jön a Monkey, bezár. Azt itt maradunk örökre. Figyeljétek meg, valamilyen shenanigans lesz. Ó, itt vannak mindenféle szerek, mindenféle arcoknak. Wow. Mel Magdaléna. Hát értjük. Utolsó neki mondott replikám után. Hoppá! A list of names? Somehow related to chemical agents? Kemikáliás ügynökök. Értem. De még mindig nem jövünk rá belőle semmire. Hát... nem vagyok elragadtatva. A nem rájövéstől, a rájövés hiányában jók vagyunk. Hopp! Highly flammable, no smoking. Nem szabad smokingba lenni, mert meggyulladhat. Itt meg mindenkinek a filmjei vannak forgatva. Wow, what the fuck. Ezért jött le velünk a Monkey? Mert itt a filmje? Ez ilyen... home movie, vagy ilyesmi, nem tudom. Ja, hogy a izének nyertük el az empátiáját? A majomnak? Petra, nekem ez nem esett le, hogy esetleg arra mondtad. Brünnhilda. What? Oké. Nem nézhetjük meg a filmeket, szóval... Akkor nem fog minket bezárni. Jaj, de jó. Vagy úgy van vele, hogy hát ez a macska már annyit szenvedett, most már ne szenvedjen többet, én empatikus vagyok. Itten dögöl meg. Hát itten kialudt. Ó. Hey. It's all right. Don't be afraid, little girl. Boy. Nem boy? I'm gonna get you out of here, okay? Beta, no hurt. Bita? Hey. Nagyon jó a Germanje. No hurt. Hey. Jaj. Beta, no hurt. Ja, bita, ja. Ó, várjatok, lehet, hogyha viszünk pupettet.
Akkor velünk jön. Jaj, komolyan egy puppet show-t fogunk tolni neki? Lehet így élni, hogy itt van mindig a hátad mögött? Once upon a time... Volt a űrben heroin. Értjük. There was a beautiful princess. Once upon a time, there was a beautiful princess called... Brunhilda! Hi, my name is Brunhilda, and I'm very happy. said Brunhilda. And then Brunhilda, who had a beautiful name... Really beautiful. A really beautiful name, ran into someone very special. Oh, who was it? Magic cat. A magical cat called John. I'm a magical cat. My name is John. Hi, John the cat. I really like magical cats. I'm Brunhilda. I'm gonna use my magical power to help you. Get out of a cage. Get out of a cage, too. Nein, he's sad. You say silly things, John the cat. So what are you gonna help me do? Bake some delicious pies. I love pies. Which is your favorite? Istenem, Wow, that's a komolyan? very hard question. But John the cat, it's the easiest question in the world. Let me show you how easy it is. My favorite pie is... Blueberry? Blueberry! Whoa, Brunhilda? That's exactly what I was about to say. Bird! Istenem. Bird. John. Brunhilda. Fund. Do play. Each look. Ó, hogy ő ilyen German English-t mond. Hi, Bird. Why are you wearing that mask? Weil. Gas. Well, maybe we should get out of here. What do you think, Bird? And what about you, Brunhilda? Don't you think that? Megpróbáljuk, hogy act like a good girl. Please. Adjunk már neki enni. Azt vigyük haza. Azt se tudjuk, hogy hova, de... Szegény. Hát ez megint 0-ról 100-ra pikpak. Basszus. Nincs itt semmi más. Hát adjunk neki sokat enni, igen. Viszont könyvek vannak. Szerintem nem hasonlít valakire, akit ismerünk? Nekem az az érzésem, hogy valakire hasonlít, de... meg nem mondom. Például nem Monkey. Hát nem tudok mit csinálni, az van. De rá tudok jönni valamire? Nem. Mintha valahol lett volna még Brunhilda, de a játékban? Hát hiszek neked, sárga, de nem emlékszem. Remélem majd jön a Monkey.
azt valamire rájövünk. Ja, itt volt egy Brünnhilda. Ja, a movie között, igazad van. Vagyis, hogy itt a asztalon. Nem, ez van. Itt. De tök mindegy, mert nem számít. Az milyen már, nem? Ja, várjál, de számít. Ó, Brünnhilda. Beletasszajtjuk Brünnhildát a vetítőgépbe. Azt valami lesz. Subject: Brünnhilda Gruner. Treatment: Day 1500. The patient's ability to speak continues to diminish. Ha. Now she can only pronounce the occasional word in German. Tissue degeneration persists. De mi a beteg, vagy? And yet, perhaps due to drastic reduction of benzylprodine dosage and an increase of anoproprion, we have observed a 3% of deceleration of said degeneration. Furthermore, and perhaps this is the best finding so far, the subject exhibits a mild recovery of her speaking. It's not a lot, and yet we are on the right track. All hope is not lost. De akkor most őt meggyógyítani próbálják? Vagy csak kísérleteznek rajta? Laborpatkány szó szerint, ja. Kemény. Várjatok már, meg tudjuk nézni a másikat is? Aha. Captain Sparrow. Subject: Craig Spano. Treatment: Day 0. The subject is a veteran baseball player who has lost speed, strength, and agility due to the regular aging process. The patient refers intense pain on the right scapula, most likely caused by an old injury. The goals of our medical approach are twofold: to relieve pain caused by the prior injury so that the subject can play without symptoms, and to help the patient regain the physical condition lost in the aging process, thus allowing him to perform at elite levels. Treatment: Day 120. The patient no longer feels pain when using his right arm, circumstance that allows him to pitch without fear. So far, the only side effect seems to be a slight euphoria experienced 3 hours after dosage, which subsides 4 hours later, taking the patient on an emotional roller coaster of sorts with bouts of mild trembling. Treatment: Day 341. Walker. Moments of euphoria and boosted physical performance have become increasingly short, while the ensuing periods of depression and weakness have become longer, including severe tremor. Although we have met all therapeutic goals, we will proceed to terminate the treatment in order to avoid causing irreparable physical and mental damage to the patient. 340 nap kezelés után jöttek rá, hogy abba kéne hagyni. Bocsánat, közben eszek. 340. napon így gondolták, hogy nem tudom. Lehet, hogy ez nem jó neki. List of names.
Így ez? Nem. Mitchell is cashing in by selling drugs to enhance athletes' performances. Az igen, köszönöm szépen. Hát akkor most már tudjuk. Hoppá! Hát akkor jöjjünk rá erre is. Gyerünk. Még van egy kis időm. The worst part of Mitchell's scheme isn't that it's illegal or unethical, it's that he didn't even care about compromising the athlete's health. Az atléta trikó egészsége ráment. Lehet a teniszes néni szteroidozta a barátját. Szerintem nem, az csak egy hallgatag. Az csak egy ilyen papucs. Majdnem nevet mondtam ahelyett, hogy papucs. Jaj. Még jó, hogy nem. Na, kicsit papucs az a faszi, de amúgy nem tűnik problémásnak annyira. Na, figyúzzatok, akkor óha. Juha. Gil? You know you're not allowed down here? You know you're not allowed. It's... You bastard! I kill you right here, right now! I don't know. You don't know? I know you're testing drugs on that girl. Brunhilde? No, she's my daughter. What? She was born with a degenerative disease, a rare condition similar to the Angelman syndrome. Horgász There are szindróma. only 4 known cases like hers, and none of the patients reached the age of 5. But I couldn't give up. I continued to research and found something. It didn't make her better, but anyway, that same treatment used on healthy subjects seems to improve their stamina and their reflexes. Oh, It I got also seems stamina. to improve their pain threshold. Somehow, the Reich heard about my experiments and tried to recruit me to create super soldiers. Yes, that Reich. We're talking late 30s, Berlin. I escaped with Brunhilde and came to your country. But the American military also heard about me. I spent the entire war experimenting with drugs on soldiers. Some Nem were highly hasonlít a lánya effective, rá. I must say. When the war was over, my experiments were discarded. I was forbidden all access to the drugs, and Brunhilde got worse. But then God sent me Angus Mitchell. We had met during the war, and he came to offer me a deal. I would make drugs for athletes, and he would sell them. With my earnings, I could pay for Brunhilde's treatment. What else do you want me to say? I noticed Yale's name appears twice on your list of athletes. One mention was crossed out. Why? I don't know. A couple of months ago, Mitchell told me to prepare pills suited to his profile. But a week ago, he told me to stop. And then 2 days ago, he asked me to make them again. About those pills.
There was a bottle there before. What is he looking at? Ez jól sikerült, igen. Tök jó, hogy egy macska ennyire nem veszi észre, ha hátba Don't dwell támadja. on it, Josh. You had to tell him the truth in order to protect Brunhilde. I would have done the same thing. Finish packing up your things and stop torturing yourself, okay? Thanks, Angus. I won't be long. Oh, honey. You like living here? Yeah, me too. But we have to go somewhere else, and it's all that bad cat's fault. Yes, sweetie. We're going to a new home now. A prettier one. And you'll be happier there. Now go with Papa, honey. Give him a kiss. Go on. Give him a kiss. Go on. I'm sorry about this, Josh, but we gave it our best, didn't we? Kinyírja. What? What do you mean, Angus? I wish it hadn't come to this. Angus, what's wrong? Goodbye, Josh. Jesus, controller rezgés. Jobban megijedtem, mint... Megint 0-ról 100-ra, komolyan. I hope you're happy, you son of a bitch. They were good people. I hope that made you feel better. I like it when you smile. You're so far from the truth. What the? Hűha. What? Nem tudom, hogy... The mask would buy me a bit of extra time. The question was, how much? Meglátjuk. Most jön Monkey. Monkey mindjárt kienged, nem? Monkey enged. Istenem, nem tudjuk kisegíteni, mi? Most mit kell eldönteni? Spano just ran out that way. Oh. De a gyíknak visszanő, nem? Wow, ez így nagyon vagány a maszkal amúgy. Eddig is hordania kellett volna, biztos többen tudtak volna neki valamit mondani. Meg hót. Jaj, ne hóljál már meg. Nem értettem, hogy mit kell itt csinálni. Nyomogatni az A-t. Én most nyomnék gombot, de nem mutatja, hogy mit kell. Most, hogy sokszor megnyomtam az A-t, most jobban kap levegőt. Oh! Ez az, gyerünk! Ez az! Oh, baby, nagyon nyomkorom az A-t. The mask was barely working.
I needed fresh air. Hát most már szerintem nyugodtan levelted a maszkot, öcsém. Vagy ez nem nyitott tér? Mindjárt levágja a fejed az a nagy ventilátor. Szerintem itt már lélegezhetne, nem? Most amúgy mit kell csinálni? Semmit. Jó. Nem volt egyértelmű. Ja, Monkey meg lopott magának gyógyszert. Ja, értem. Nem lettem függő, mi? Viszont jó fej. Lehet, hogy függelék. Hálkolódott most a gyógyszer miatt. Vagy ilyesmi. Vagy csak be van szívva. Monkey Hulk. Mert ugye hát nem hangos. Kézzel megfogta a ventilátort, azaz. De izével, baseball kesztyűvel. Bocsánat, baseball kesztyűvel. Na? Azért sokat haladtunk ma, úgy érzem. Jó, hogy hoztam maszkot. Ez meg így vígan így ellibben. La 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 la. Craig's Fado is back! Did you miss me? Oh. Who wants to see a home run? Ja. Now you're gonna see. Bring it on! Let's go! Dobjad, vaze! Ez miért kellett, hogy interaktív legyen? Ez a God Gave Me Everything I Want című klip, amikor tudjátok, abban van ilyen kamera. Nyomott egy homránt, aztán most meg rossz neki. Ja, nagyon rossz neki. Sokkal rosszabb neki, mint gondoltam. Died shortly after recovering. Hát, öcsém, de akkor ez nem egy recovery, hogyha egyből utána meghalt. Szerintem, ha 5 ritmusból 4-et jól csináltunk, az még elég lett volna, nem? Különben is nem a Staying Alive ritmusára csinálták, szóval nem volt jó. Don't torture yourself. You did everything you could. Jaj, megjöttek a megmentők. Most. Basszus. The doctors think so. They found him unconscious by the basement door. What? What? Basement door? Egy rajongót megállított a rossz kezével.
Na! Baze. Mi a negyedik? Szia Petra, jó ét! Mi is ezután végzünk igazából már. Ez? Nem. Mi a negyedik? Miért kell még? Jaj, várjál! Ez! Nem! Jesus! Akkor melyik? Stop the fan. Died. Nem tudom. Szerintem ez a kettő összefügghetne. Na jó, nem. Megpróbáltam, de nem. Nem. Nem függ össze. Pedig tuti, hogy ez valami. Hogy szabadult ki? Igen. Igen. De ez az egyik, ami új és valamit jelent. Öcsém, de hogy már mindenhez 3 clue kell, azt úgy érzem, az túlzás. Meg hogy azért ezek ilyen loosely függenek csak össze. Az, hogy ő megtartotta, az összefügg azzal, hogy hogy ő is bevett valami gyógyszert, nem? Michelle was strapped in basement. Could Gil have blocked the basement door from the outside to kill Mitchell? You think? That's a serious accusation. Are you sure, or is this just a theory of yours? It's a teória. It's just a theory. Let's A hope we game get the theory. truth out of him. Huh. You think Gil was involved De most you doubted your own deduction. De hát persze, hát honnan tudjuk? for the previous murders? What if it was Gil who killed his partner Randall Lee under Mitchell's orders? Another serious accusation. Are you sure? Yes. Everything points in that direction, including my gut. Wait. Couldn't Mitchell be Randall Lee's murderer? Ja, ebből nyerhettünk volna valami új clue-t, komolyan? Várjál, az mondjuk furcsa volt, Mission missed 2 shots point blank, azt nem is értettem, hogyan. Viszont kizárja. So he misses with 2 shots at point blank range, and then he hits a guy smack in the forehead from across the street? No. Mitchell is not the sniper who wiped out Randall Lee. Yeah, I guess you're right. But we still don't know what caused Craig Spano's death. Na, ezt mindjárt megmondom én.
Here we go. There's no doubt about it. Spano took drugs from the lab and they killed him. But if that were true, how many more athletes are in danger? Kurva sokan. Most, hogy így Most kérdezed. importantly, who are they? Blöki. Is Bobby Yale involved? Write down these names. I didn't see them all, but write down these names. Peter Lowe, Xavier Chains, Helen Moore, Bill Goldman, Miles Benton, Alexander Wood, Nagyon jó memóriája van, and yes, öcsém. Bobby Yale. Thanks. Saving lives for a change, huh? In any case, thanks for the call. I was starting to think you'd never trust the police again. I don't trust the cops. I trust you. Hey, John. Surprise. It could have given a tip to a friend, don't you think? Or is that only the case when I helped you? Mert mintha tudtuk volna, hogy itt most világszenzáció lesz. Get that Beszólt guy nekünk a out of here. görény. Gratulálunk, menyus. Let's get this over with. When the war ended, Mitchell convinced Grun to use his super soldier drugs on elite athletes. Somehow, Dunn found out about Mitchell's scheme. So when Mitchell heard that Dunn was onto him, he ordered Randall Lee to kill him and frame Yale for the murder. Then, he made Randall search Dunn's house and the gym for any incriminating evidence he might have had against him. The poor cleaning lady died almost by chance. When you stuck your nose in the case, he tried to scare you by sending his thugs to give you a beating. And when that didn't work, he asked Randall Lee to finish you off on the gym rooftop. But Randall not only failed, he got captured. So Mitchell ordered Gil to put a bullet through his head, which only Gondolod, made hogy Gil a upset. paci volt? You kept getting closer and closer to the point of lehet. discovering his headquarters. A lópaci. When Mitchell realized he was cornered, he burned his bridges by setting the lab on fire, along with Dr. Grun and his daughter. Istenem. Gil saw the Azért ez kemény opportunity volt. to get back at Mitchell, so he blocked the only exit so that he would also die in the fire. Did I leave any loose ends? Just a few. But don't worry about it. I'll take care of them now. So I guess thanks for everything. Milyen Batman hangja van Blacksadnek, most jövök rá én. Kicsit. Közel lennénk a végéhez vajon? Nem lehet már olyan messze. Congrats. In your classic noir films and novels, komolyan? solving a case never amounts to a happy ending. Oh, Jesus. The detective is always left with a sense of bitterness. A feeling that, before he took the case, the world was a better place. That he was a better person. Come on. Now speed it out. Sometimes I just let my character get the best of me. What do you want from me? I told Stone what I knew. That he was going to let Yale win. That if he didn't, O'Leary would destroy Helen Moore's career. And that Moore was doomed either way. Or would be, as soon as America discovered her sweetheart was on drugs. I don't believe you. No way. Who sent you? Today? Nobody. And what if I did believe you? What would that change? If I don't do this for her, how could I ever look her in the eyes? How could we stay together? You think you'll stay together when you lose your title and they accuse her of doping? At least I know I tried. The drug scandal is bound to rattle the entire sporting world soon enough. At some point, the police will have to take it seriously. If you let Yale win, and they find out about O'Leary, you might even lose your freedom. It's not the worst thing I can lose. Okay.
Mit mondhattunk volna még? Suit Tehát, hogy yourself. But trust me, your manager is a murderer. Get as far away from him as possible. Hey, Blacksad! I'll think about it. mondjuk ez is valami. Szóval a csaj meg drogozik. De hogy tudnak pont úgy, tehát hogy a mankinak nagyon nem jól sült el. De még van egy csomó clue, amit nem használtunk föl. Lehet, hogy azokra nem is lesz szükség ahhoz, hogy megoldjuk az ügyet? Mert ez már nagyon ilyen endgame-nek érződik, de a jó ég tudja. Na? Még Szofiával kell, hogy beszélj... Nem, Szonya, ugye? Szonyával még kell, hogy beszéljünk. Aztán... hát valami majd lesz. Yale confirmed to me that Dunn found out that Mitchell was giving him meds. That was the reason he argued the evening of his death. In fact, I was clean at the time. Hadn't used for days. I didn't want to go down that road. I wanted to follow Joe. But he discovered everything. He didn't believe me when I said I had nothing to do with it. But you used again. Only after his death. I needed to cope. But the drugs gave you a panic attack. Yeah. But I've been clean ever since. Mitchell gave you the pills when he stopped by the hospital. Huh. Hence, your miraculous recovery. Are you planning on taking them before the fight? It's none of my business. You know what? It's none of my business. But they'll be your last pills. Then what? Then what? Figyelj, nyerd még meg, mert a csaj nevében tettünk föl $10,000. Ó, ja, értem, aha. Na, most jön a szonnyás jelenet? Mert kell, hogy legyen egy szonnyás jelenet. Egy szoknyás jelenet. Stone and Yale hadn't taken away the bitterness I felt. I needed a friend. He was outraged that I hadn't given him the tip, but he let it go as soon as I bought him a milkshake. After the perfect storm of corruption and murder, only friendship could reconcile me with the world. Only that could make me believe in mankind again. Semmi Only Szonya? that could cleanse my soul. Ha, furcsa. Only that. And money. And the money. Tényleg egyedül az a hiányérzetem van, hogy Szonya. Meg... nem mit tudom én. Ja, mindenki mással végül is beszéltünk. A gorillával nem beszéltünk azóta. In your standard noir novel, Yale and Stone would be punished for breaking the rules. There would be justice for Sonia, the victim. But this was the real world. As the detective who had cracked the case, I just had to get my paycheck and be on my way. Nice to meet you, Mr. Blacksad. Huh. Mr. Thorpe is on his way. Care to take a seat while you wait? I guess I'll just have to wait. He'll be here in a minute.
Please, take a seat. Nem tudom, hogy meg kellett volna kérdezzük, hogy miért késik, de hát most ha azt mondja a titkárnő vagy a recepciós, hogy késik, akkor most késik. Nem érzem, hogy ebbe ennyire kutakodni kellene. Szerintem már itt az ügy végén vagyunk, de lehet, hogy nem. Lehet, hogy nincs igazam. No matter how many curveballs destiny throws his way, he always manages to land on his feet. When he was a rising sports talent, the war put an end to his career, so he became a war hero. After the war, he didn't end up like Gil or like me. He became an elite athlete, a Hall of Fame football star. When an accident left him in a wheelchair, he went on to succeed in advertising. Ja, ügyes ez a faszi. Vagy ő valami olyat szedett, ami a kreativitásban segít. The last time I climbed a skyscraper, I had very different intentions. I wasn't there to claim my reward. I was there to punish someone. Elolvassuk a neveket, és azok a nevek lesznek, akik szedték a cuccost, vagy nem tudom. Aha. Ugye? Mondjuk nem mindet tudom elolvasni. Egyébként... Ó! Azt akartam mondani, hogy lehet, hogy együtt dolgoztak, mi? Mi a default? Hello, Miko. Azt mondja... Hires at least athletes for advertising campaigns. List of names somehow relate. No, that's not possible. But what if Tim Thorpe was somehow involved in Mitchell's operation? Nem lepődnék nagyon meg. Mr. Blacksad, Mr. Thorpe is running later than expected, but he insists on meeting you, if you don't mind. Sure, as long as you help me fight off this boredom. That's not in my job description, but... But? Azt hittem már nem kell nyomozzunk, most mi megnézzük a dekoltázsát, vagy? If I had her markings on my skin, would I be the same person? Would my name be different? Valami illegálisban van a Thorpe. Azért késik. Sam Merrick, Delano, John Blacksad. Dinner with the mayor. Huh? Semmi érdekes. Vagy legalábbis nem érzem, hogy... Uh-huh. If my hunch is right, there should be a meeting with Mitchell noted somewhere in Thorpe's agenda. Running late, aha. Well, you see, I've got a problem. In order to figure out how much Mr. Thorpe owes me, I need to know what day I started working on the case. But I can't remember. You wouldn't have that written down, would you? It sure wasn't on my shift. I'd remember. Let me see. Miles Benton, nem tudjuk ki, Congressman Wallace.
Légy szíves, nyisd ki az összes oldalát ennek a füzetnek, hogy megnézhessem titokban, amíg nem figyelsz. Oké, lapozhatsz, köszönöm. Ő a tolókocsis, igen, igen. Aha. Tényleg olyan lassan fogja lapozni, hogy mindent meg tudjunk nézni. Hospital. Istenem, de értitek? Azért ez így kicsit hülyeség. Meeting with Bobby L. Claude Hinekman. Hát eddig egyik se volt érdekes. Most a nevét keressük, a doki nevét? Joe Dunn, no appointment. What? Dunn was here 2 days before he died? Why didn't Thorpe ever mention that? I'm sorry, but your name's not on here. Jó, megpróbáljuk Wait, így. I just remembered something. The day I came, Joe Dunn had just walked out That's the what door. he said. Well, no. You don't have any appointments. Although, I guess I could have forgotten to write you in. Mr. Dunn, who's usually very kind, left in a flurry. He even slammed Mr. Thorpe's door. Okay. Now I know I have to get into Thorpe's office. And he didn't even say goodbye. Yes, Goodbye. that was the day. You don't recall me because the minute I saw Dunn stomp out, I followed him. I never actually came in. Of course. That explains it. No doubt. So, since it looks like Mr. Thorpe won't be here soon, I think I'll go take a walk down the hall. Gotta stay in shape. Ez nem is gyanús ám. Egyébként... Come on, Thorpe. Tell me there's a back door to your office. Tell me there's a back door to your Should I play the office. Smirnoff trump card again? Nem. Nem. No, this is nothing but a hunch. Nem hunch. Ez itt tuti. Szerinted fölhívjuk a zsarukat? Lehet, hogy fel kéne hívjuk a zsarukat, mert nagyon gyanús ez a csávó. Simán lehet, hogy ő rendezte meg az egészet. Elég okosnak tűnik. Cole Smirnov. Gyerünk. Nem. Én privát detektív vagyok. P.I. Smirnov didn't know what to think. He asked me to watch out and call him as soon as I had more information. He also told me that Gil had finally talked. He denied having blocked the basement door and said the truck door opened, but he got knocked on the head as soon as he tried to get out. He then woke up when the police found him beside the basement door. Obviously, the same person who had jammed the door had carried him there. Szerintem lehet, hogy az oroszlán csávó nincs lebénulva. Elhiszitek? Mekkora plot twist lenne, öcsém? Aha, a meeting roomon keresztül van egy másik bejárat, azt mutatja, igaz? És itt melyik a meeting room az-e? Itt nincs valami, amit el lehet vinni? Mert mint nem adnak valamit ingyen. So, you had something to do with that chest expander after all. Hú, egyébként a chest expander az tényleg... Mert akkor veszek egyet, hogyha ilyen lesz tőle az ember mellkasa. Nem, hogy ilyen szőrös, mint a kutyái, csak hogy ilyen izmos.
Cats aren't afraid of heights. That's why I've never felt vertigo. Váltoméssel is lehet ilyet. az easy mód, mi? In my experience, when something looks really good, it ends up smelling really bad. Nézzük meg ezt a Hall of Fame-et, mert sok kártyát összegyűjtöttünk, bár valószínűleg semmi jelentősége nincs. Hát, ja. Jó. Akkor mindegy. Ja, alright. Hello? Előbb itt volt, nem? Zsír. Sokkal jobb ez a lockpicking, mint a Skyrim, komolyan mondom. Jobban tetszik. Nem is feltétlenül az, hogy könnyebb. Mondjuk könnyebb. Ó, kártya. Nem mintha... Nem tudom, minek gyűjtjük. It's a bit strange to see no office chair behind a desk until you remember the desk's owner is in a wheelchair. Igen, de nem hiszem. Tehát itt lesz valami sunyiság szerintem. Ohó! Oh, crap. Fucking hell. Ah, de jó, hogy fölhívtuk a zsarut. Atya ég. Why am I surprised? In every investigation, there comes a point where every single lead seems to go down the drain. And you have to retrace your steps to get back on the right track. Na, de akkor add vissza a következtetéseimet. Na. Jó, következtessünk, mert nem tudjuk, mikor lesz valami akció, amikor majd jól fog jönni, hogy... Ja, sniper kill on the lane... Wait, what if Groon's drugs helped Thorpe walk? Na, what if? Jó, és most ebből... most mire jöjjünk rá? Ja, semmire, ugye? Mert már nincs mit. Jó, ez még mindig ugyanaz. Of course. Mondjuk az jó, hogy az előbb nem vettük I észre. better not use it. It might be connected to the switchboard at the front desk. Hát, az tuti. Oké. Trófea. Vagy bármi is ez. Van itt még valami? Nincs. Jó, oké. But one of the strengths, the accuracy of his throw. I earned the nickname Iron Arm. I used to throw the ball in 58 miles. Yeah. Oh. Went wherever it wanted. And my coach, the great Joffrey Sox.
And so I worked hard. Pearl Harbor. I enlisted immediately. After losing a partner in combat, a serious injury, I asked to be relocated. I became a sniper. I know I shouldn't say this, but I was one of the best in the army, and it was all thanks to my accuracy. Huh. No, it was all thanks to Jeffrey Sachs. I wonder how many Americans that man saved with my arm. After these words, Tim Thorpe is moved almost to tears and asks me to take a break. It's shocking to see how an athlete and soldier, a man whose aim and skill won him a Medal of Honor and the nickname Surgeon among his brothers in nem arms. mondod. That can't be. I mean, it could be a coincidence. Nem. No. Hát nyilvánvalóan következtetni is tudunk most már, ugye? Szuper. És utána még ki kell szöknünk, mielőtt megjön a tolószékes bácsi. Nem gondoltam, hogy azt hittem már vége lesz. Egy ganja, az rendben van, az nem számít. A Surgeon-t összekötjük a Surgeon-nel. Sniper. Mi az, hogy nem? Ne idegesíts már! Ez ne... De miért nem fogadja el? Hát ennek van értelme. Jó. Jó, akkor a sniper és ez a sniperös clue. Hűha. Nem? Ez és a sniperes cuccok? Nem. Nem. Nem értem, akkor mi? Keeps a gun, surgeon. Hát ez biztos, nem? És akkor még mi? Egyszerűen nem jövök rá, hogy itt mi a harmadik. What if he could walk? Jó, oké. Rendben van. Of course. It wasn't Mitchell or Gill. It was Thorpe who shot Randall at the hospital. Hát ezt nem kellett volna ennyire furcsán megtalálhatóvá tenni, de oké. Nem. Nem. Ez sem? Vagy... Kobbi! A jó ég áldjon meg! Hello. Jó, hogy jöttök, segíteni kell gondolkodni. Mi volt a mai program, Kobbi? Köszönöm szépen a raidet.
Jaj, a Soul Suspectet játszottad, ugye? Jaj, jó cucc az is. Igen. Hát én ezzel a cicással játszok. Mert lehet mondani, hogy hello, cicus. Tudod, mint a macskafogóban. Már eléggé a végén járunk. Blacksad a címe egyébként, vagy a neve ennek a játéknak, hogyha kíváncsi vagy rá. Egyszerűen a következtetések nem mindig olyanok, hogy értelme legyen, de ja, a Soul Suspect egyébként tök jó volt, én azt nagyon szerettem. De már jó régen játszottam már, vagy nem tudom, 4-5 éve. Mintha játszottam volna streamen, de lehet, hogy még stream előtt. Szóval most rájöttünk, hogy ez a csávó ölte meg a Randalt. Oké, Bögri, mit rakunk itt össze? Involved in the operation. A drogok, a limitation, igen, nem. Én a Blacksadről egy YouTube, egy kedvenc youtuberem említette, hogy nagyon szereti, mert ilyen noir. Egyébként nem rossz a sztori, a játékmechanikák azok ilyen kicsit bénák itt-ott. Jó, most megpróbáljam még egyszer a 2 surgeon-öst. Csezd meg. Involved és killed Randall. Aha. Megpróbálhatjuk. Egyébként most ez nem annyira spoiler, mert annyira nehezen haladunk. Meg sztori szempontból ezt az ember szerintem nem jegyzi meg így ránézésre. De már egy fél órával ezelőtt azt hittem, hogy végjátékban vagyunk, és akkor még itt volt egy plot twist hirtelen. Úgyhogy érdekes minden esetre. Na, tényleg. Úgyhogy azt mondom, hogy annyira lehet, hogy ne nézzétek, hanem játszátok. Végig toltad egyébként? Vége lett a Soul Suspectnak? Tudom ez melyik, amikor a csávót megölik és a szelleme nyomoz. Horrort mennyire? Nem vagyok horroros, Kobi. Nagyon nem. Én nagyon megijedek. Gives a gun. Killed Randall. Horror puzzle nyomozós. Egyszerűen nem tudom, mit rakjunk össze. Nem tudom, mi az új info. Tehát, hogy... Ugye most valamelyik... Nem. Prognostik. Tele van jumpscare-rel, de nagyon tetszett a nyomozós rét. Nem ismerem. Egyáltalán. Hajaj. Meghalt a game. Nem mondjátok. Szerintetek mennyi progression-t veszítünk el? Húskendő ne tud. Én nagyon nem vagyok horroros. Egyszer volt, hogy horror játékot játszottam Halloweenra, de az is akkor volt na akkor az elejétől úrja. Jaj, nem volt Save Me. Karakterkreálásnál leszünk, azaz Mikó. Egyébként engem a Blacksad ott fogott meg, amikor persze láttam a trailerét, aztán utána jött ez a zene. De nem végigjelentős sajnos, de ez nagyon jó.
Final Showdown. Én azt is elhinném, hogyha az L.A. Noire-ban lenne valami ilyesmi. Kobi, ha még az L.A. Noire-t nem toltad. Kobi, ha jó nyomozós játék, amit játszanál, nincs most a listán, de fú, hát az L.A. Noire az a legjobb a világon. Sziasztok, fémtetők, látjuk ám, köszönöm szépen a rédet. És hogy Candy verziumot idézzük, üdvözöllek téged, srédelő néped. Nekem, Kobi, nekem az L.A. Noire életem egyik legjobb játékélménye. Annyira az nagyon adja, de még állítólag a Mafia széria is nagyon jó, meg a Mafia széria hasonló, csak hát ugye ott a másik oldalon van az ember. Hoztam egy rédet, a jóisten áldjon meg, köszönöm szépen, BR lányka. Azt tudtátok, hogy BR lánykának a nevében a BR az a brutális rajongó lányka? Egyik mafiával én se játszottam még, de meg kéne próbálni, mert... So, you had something to do with that chest expander after all. Állítólag nagyon jó az is. Meg ugye azt hiszem remasterelték. Várjatok, itt mi van? If Weekly were Photoshooting. here, I'd have to tie his hands behind his back. Brutálisan baliért. Ja, nagyon. Itt van a plot twist. Ne nézzetek ide. Cats aren't afraid of heights. That's why I've never felt vertigo. Egyébként nagyon jó indokolatlanul jól néz ki a Ja. Meg egyébként jók a szinkron hangok is, meg mit tudom én. Meg volt egy ilyen cicamaca, amire a BR lányka mondta azt, hogy neki is telement a szeme a csajnak a seggével. Úgyhogy vannak dolgok. Hát Éden, a jóistenke áldjon meg, köszönöm szépen a követést. When something looks really good, it ends up smelling really bad. Eljutottunk ide is. Egyébként nagyon, tehát hogy föladnak néha promptokat, hogy válassz a lehetőségek közül, és bakker el sem tudom olvasni, olyan hamar elveszik. Egyébként jobb szerintem, nézzétek meg, ilyen a lockpicking mechanik, hogy először az egyik stick, utána a másik stick, bakker, elmozdul. De miért? Utána a jobb trigger. Hogy tök jó lenne, ha ezt így a Skyrim is adoptálná. Ja. Elmondok egy imádát akkor. Imáid meghallgattatnak. Fiam. It's a bit strange to see no office chair behind a desk until you remember the desk's owner is in a wheelchair. Igazából ugye hát az imádkozás meg a térdelés azok közel állnak egymáshoz, mint tudományágak. Na öcsém, akkor megvan a gyógyszere. Elég sokat elveszítettünk amúgy a rájövésekből. Ja! Why am I surprised? Itt van a plot twist. Every investigation there comes a point where every single lead seems to go down the drain. And you have to retrace your steps to get back on the right track. Szóval bajok vannak, elég sokat veszítettünk. Of course. És nem olyan egyszerűk a rájövések sajnos, egyszerűek. Itt van neki a sportmúltja, meg a nem tudom mi. Ezt elengedjük.
És akkor most itt olvastatunk vele egyet. One of the strengths of the Addig hozok Akasha was magamnak strong. inni. Egy perc. I earned the nickname Iron Arm. I used to throw the ball in. And yeah, whenever it wanted. And my coach, the great Joffrey Sachs. And so I worked hard. Did Pearl Harbor. I enlisted immediately. After losing a partner in combat, a serious injury, I asked to be relocated. I became a sniper. I know I shouldn't say this, but I was one of the best in the army, and it was all thanks to my accuracy. No, it was all thanks to Jeffrey Sachs. I wonder how many Americans that man saved with my arm. Eleanorban is After egyébként ilyen these háborús words, Tim múltas Thorpe is moved almost to tears and sztorik asks vannak. me to take a break. It's shocking to see how an athlete and soldier, a man whose aim and skill won him a Medal of Honor and the nickname Surgeon, Nincs a futással, azaz. that can't be. I mean, it could be a coincidence, but no. It could be a coinky-dinky, de nem az. Jöjjünk már rá dolgokra. Aztán menjünk az irodából, mert baj lesz, vagy nem tudom, várjatok? That leads to the front desk. Front desk, aha, akkor ide ne. Van itt még valami, amit gyorsan, még mielőtt baj van? Vagy baj lenne? Talán nem. Istenem, azt a ninja futást is, aki kitalálta a Narutoéknak, nem próbált meg úgy futni szerintem. Azt hiszem, hogy itt hagyhatjuk az irodát. Nem hagyhatjuk itt az irodát? Előtte rá kell jönnöm? Jó, akkor gondolkodjunk, Béláim. Azt se tudom már, hogy mi volt az, amit megfejtettünk. Tudom, mi a következtetés, mert magamtól rájöttem, mert okos vagyok. De azt nem tudom, hogy melyik klukat kell összerakni egymás után. Nem lehet, de nem lehet úgy futni. Vagyis lehet, csak az nagyon pofára esős a narutós futás. Vagy akkor mocskosú gyorsnak kell lenni, hogy a lábad a tested alá tudjon eléggé futni ahhoz, hogy na jó, de ők bedőlnek 45 fokos szögbe. Azt mondja, hogy sniper killed, és várjál, van ez, hogy a can't walk, valahol kell legyen ez. Így van. Wait, what if Groon's drugs helped Thorpe Így walk? van, tud sétálni, igenis a köcsög. Nagyon megtervezte ezt az egészet ez a faszi. Azt mondja, hogy most honnan tudjuk, hogy itt mi releváns? Meg ugye egy clue többször is föl tudunk ezek szerint használni. Most legalábbis. Sniper killed. There's a surgeon. Nem azt akartam, hanem a másik hol a másik sniperes? Ja, surgeon. Surgeon. Sniper killed. Nem, surgeon, what if he can walk? Értitek már, hogy miért mondom, hogy ezek a játékmechanikok, ezek... What if he can walk? Ez se. Ja, egyébként jó, tehát, hogy tényleg nem rossz játék, csak legyen akkor ez. Jó, megvan. Of course, it wasn't Mitchell or Gil.
It was Thorpe who shot Randall at the hospital. Hupikék, Thorpikék voltak azok. Figyeljetek, kilépek, akkor csinál egy save fight, remélem. Csinál egy save fight. Thorpe killed Randall. Clues allow a new dedukció. Dedukció. Egy szép fájlt. Ja, hát a csúnyákat azokra nem bírok ránézni se. Vagy mi? Nem tudom. Itt tartottunk, azt hiszem. Bögri, segíts, te vagy az egyetlen. You're my only Obi-Wan Kenobi hope. El fogom felejteni annak a játéknak a címét, amit Kobbi mondott, már most elfelejtettem. I hope Thorpe is a midget. Ez az oroszlán csávó, de izében ül, wheelchairben ül. Azt mondja, hogy involved in the operation over the nation. Mindenkinek pisztolya van, ez nem is clue, esküszöm, hogy pisztoly van a drawerjébe. Mindenkinek pisztoly van a drawerjébe eddig, ahol jártunk. Thorpe. Mi volt a kérdés? A kérdés az, hogy itt miről következtetünk, mire szerinted, Bögri, mert csak te tudsz. Te voltál itt az előzményeknél. Gun in his drawer, he killed Randall. Azt mondja, hogy így. Nem! Hát az-e? Ez még benne van ebbe a körbe? Nem. A két surgeon és a sniper volt már? Hát már kikövetkeztettük, hogy ő volt a sniper. De egyébként hajlandó vagyok még. Erre gondolsz? Ja, ezt nem engedi. Mi? Ja, bocsánat, rosszat nyomtam. That's what he said. Ezekkel együtt? Nem. Istenem, nem értem a logikát sokszor. Tehát az a baj, hogy ezeknek a játéknak is egy olyan moon logicja van néha. Thorpe sétál, what if Thorpe was involved? Mert ugye az is stimmel, hogy aha, nem. Istenem. Úgy érzem egyébként, hogy ez a Killed Randall lesz a vezető clue, mert az az új. Vagy a What if Thorpe can walk, mint aki nem tud angolul, tényleg úgy beszélek magyar-angolul, és akkor azt mondjuk, hogy aha. Nem, de ez is egy valami. Tehát ez a kettő. Ez a kettő valami. Overcome physical limitation. Baszki. Az se az. Hát akkor melyik? Ha involved, nem lehet az involved. Nem.
két gilles és a Torpken Volk. Melyik a másik gilles? Várjál. Nincsen másik gilles. Vagy van, csak nem láttam meg. Nem 2 volt, de 2 volt korábban, szerintem. Léci, ne a stream korábbi részét nézd, Bögri, mert akkor nem tudsz segíteni. Lányka gonosz kacaj. Elnézést. Sziasztok és welcome to this. Nyomkodunk össze-vissza dolgokat egyfolytába. És nem jutunk sehova. A két surgeon-ös is még valamire jó kell, hogy legyen szerintem. De... tényleg jó kell, hogy legyen, mi? A két surgeon-ös is jó. Na most azt nem értem, hogy mire akarunk kiukadni, tehát persze, ha tudnám, akkor már kiukadtunk volna rá, bár nem mindig egyértelmű a játék ebből a szempontból sem. De hát rájöttünk, hogy a törpe lőtte le a hangyássönt. Na most... de még mindig itt van, hogy... Surgeon. Jaj, zseniális vagy, várjál! Ha nem ez lesz, nagyon haragudni fogok. Nagyon nagy ötlet. Jaj. That's it. Thorpe is the man behind the whole drug operation. Everything adds up now. And yet I can already hear Smirnov telling me I have no conclusive evidence. What if I set a trap for Thorpe? What if I set a Thorpe? Úristen. I have to lure Thorpe into a trap. Hát ez meg van mondva. Azt mondja... Ez miért egy clue egyébként? Azt fogjuk csinálni, hogy I have to lure. Thorpe keeps... Ez? Az a baj, nem tudom mit mivel. Talán az, hogy aha, igen, valahogy meg kéne járatni. Csak hogyan? Jaj, ez a mastermindos se volt még eddig. Aha. De már rájöttünk, hogy ő a genyó, de nem csinálhatunk semmit. Mert... ja. Jó, a what if he can walk. Nem? Nem. De a what if he can walk az mindenképpen működik. Tudtunk meg dolgokat. Igen.
Ennek nem tudom, hogy mi értelme, hogy time limitet raknak a klúkra, amiket össze akarsz párosítani. De ezt a kettőt engedi, és a mastermindot már nem, igaz? Mert az nyilvánvaló, hogy azzal kell lebuktatni, hogy föláll a tolószékből. Nem. Gyerekek, mindegyiket végig fogjuk próbálni egyenként. Szisztematikusan, hogy rohadjon meg. Mert... az a baj, hogy ezeknek egyiknek sincs értelme. Mármint olyan szempontból, hogy... Ó, az anyátokat. Hát a Sherlocknak hasonló mechanikája van egyébként, én pedig tök szerettem azt is, de... Nézd már! Ha! What if I place Thorpe's gun up there and corner him so that he has to stand up to get it? Kiveszi a golyókat? A golyó helyett rakjad bele a drogot. The show was about to begin. All I needed was an audience and some patience. Úszik a vízben, tehát boszorkány. Azaz. Kit tisztelhetek benned, aki jártas a természettudományokban? Elmondanád még egyszer, hogy lehet birkavesével földrengést megelőzni? Arr! Don't you know who you're dealing with, matey? What a silly man. Mutiny! You wants to be shark bait, do ya? Oh, Blacksad. Ha nem késne, ennyit ki se derült volna. John. But you see, there was Meghalásnak mutiny azok on a board, kotnyeles so... kölykök. Azaz, meddling kids. You see what I have to put up with. All right, helmswoman, to the cabin with you! Onward! Aye, Captain. Come along, Blacksad. Julie, don't let anyone bother us. Ilyenkor nem tudom, miért akadozik egyébként. Valami vészink problémának tűnhet, vagy... tudom. Honey. Csak ritkán van. Will you wait in the boardroom for me, please? But... I'll just be a minute then. Csak lelövöm a I Blacksadet. think you've already suffered enough. Honey. Okay. Ő az egyébként, ő a csaj. And think about where you'd like to have dinner tonight, okay? Figyeld már, most is mutatják, hogy milyen íve van. You see, I'm not gonna pay you for You solving see. the case. Fair enough. The truth is, I didn't solve it. No, it's not that. You'll get every penny we agreed on, and more. But not because you solved the case, but for her. 2 days ago, she wanted to end it all. Drop out of college, sell the gym. Too many wounds to heal. But through your incredible work, you managed to heal them. Well, perhaps not completely. It takes time to get over something like this. But at least, thanks to you, Sonia wants to be happy. She has hope. Akkor I'm gonna help her make letted meg az Dunn's gym the apját? best in the city. Who would have ever guessed it, huh? I'm happy for her. She's been through a lot, and honestly, I wasn't sure she'd make it. Well, she hasn't just yet. But she will in time. Anyway, back to the case. All those people you confronted. Gill, the German doctor, even Mitchell. Huh. I would have never suspected him. Did they say anything? Why did they do it? Did they mention any accomplices? Ó, a Sergeant, azt bedobjuk. They did mention a certain
Surgeon. Surgeon? You have any idea who that could be? I'm sure this comes as no surprise, but it was Angus Mitchell himself. Huh. In fact, you gave me the lead by telling me he was a doctor. Sure. Yeah, sure. I'm glad I could help. Although, you see, besides my esteem for Joe and Sonia, this ordeal really hits close to home. What do you mean? I don't follow. How do you mean? Sports are my livelihood. Do you know how many of the athletes involved have a deal with me? Figyeljétek meg, hogy elcseszek valamit, és utána lelövi a Blacksadet, és megint meghallgathatjuk az egész beszélgetést meg 3-szor. Lehet, hogy be kellett volna kérdezni, igen. How do you know that? What? Oh, wait. Sonia told you. Yes, that's it. Sonia told me. That's funny. I never told Sonia. Well then, do you know how many of the athletes involved have a deal with me? I think I have a slight idea. So far, the papers only talk about bodies down at the docks and an illegal lab. Not one has mentioned the athletes. But if one word gets out, this agency's future could be on the line. Not to mention Sonia's and the gym's. Could I ask you to be discreet? I'm sorry to say your future is already on the line. What do you mean? What do you mean? Who do you voodoo? Hát jó. I wasn't completely honest with you before. I know you're the surgeon. A journalist told me. Ring a bell? I'm sure you've got good intentions, but you're wrong. What makes you think that? I'm sure there's an explanation. Explanation? Melyikkel vádoljuk meg? Szerintem tök mindegy, de akkor menjünk rá a komolyságra. Rengeteg dolgot ki lehet még húzni belőle, de nem kell, már gyakorlatilag bizonyítékunk van. I know you ordered Randall Lee to kill Joe Dunn, and you tried to frame Bobby Yale, who had recently given up your medical services. Joe was my friend. Don't you get it? I know that you were a highly skilled sniper, and I think it was you who shot Randall Lee at the hospital. Have you seen me, Blacksad? How could I possibly do that? I hired you to solve this damn case. You think that's what a murderer would do? Only because you thought I'd blame Bobby Yale and drop the case. But as soon as I realized something wasn't right, you sent Randall Lee and Gil to give me a scare. And when all that failed, you ordered Lee to kill me. Lehet, hogy mégse tudunk eleget, figyeljétek meg. You're the type that won't open his jaws once he's got his prey, aren't you? I think I've made that clear enough by now. Put yourself in my place for a minute. You're a promising football player who just got back from the war, but you're still a nobody. The man you saved kindly opens his house to you, and that man is still undone by his wife's passing. He works all day at his gym, and he drinks himself to sleep at night. So you practically end up raising his daughter. You give her her very first abacus. You encourage her
to further her education. Az a kemény, ja, ő odahamuzolva akar, érted? Megmutatja ki a góré dominance. You comfort her when she misses her mother and her father. Meanwhile, your sporting career takes off. Life is good. Until one day, out of the blue, an accident cripples you. An old friend, Mitchell, tells you he knows someone who can help you. A German doctor. His drugs take some time to work, but they do wonders. You manage to walk for short bursts at a time, little by little. And those bursts keep getting longer. But the drugs aren't cheap at all. So you have to find a way to pay for them, don't you see? Hát szerintem az a baj, hogy már annyit kijelentettünk magabiztosan, és így úgy csinált, mintha nem is számítana. Úgyhogy igazából mondhatom azt is, hogy a agency-t nyitotta meg. Hát ha nem tudom. Vagy szerintetek próbáljuk nyomni neki keményen? Drogot adtál el, So you köcsög. started by selling drugs to athletes. Then you decided to start an advertising agency to hire those same athletes. Drugs would help them excel, and you'd get better ad deals. The perfect business model. Your first client? Craig Spano. His career had hit a rough patch, so... Milyen okos feje van. Used him as a guinea pig. You decided to help him. Nem tudom. He was the guinea pig for your new operation. And yet, when the drug started having serious side effects, you got rid of him. Afraid he would talk, you tried to kill him. That's why he hid. From then on, your business was smooth sailing. You even began to think you were above the law. You thought that you were untouchable. Until Joe Dunn found out, and then, 2 days before his unfortunate death, he came to see you. That's enough now! You stop it! De már bevallotta, hogy föl tud állni, szóval... Now, I don't know if I'm above the law, but I am sure as hell not beneath it. Do you know how much power I have? The kind of people I eat with every day? I could shoot you right now, and nothing would happen to me. With that gun you keep in your drawer? I'm afraid not. I placed your pistol out of reach, just in case you happen to confirm my suspicions. Case solved achievement. If you'll excuse me, I have an appointment with the police. I won't let anyone wreck my life again. Sonia and I, we deserve a future. You can come in now, Smirnoff. Timothy Wilson Thorpe, drop your weapon. You're under arrest. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. Kobi, you have the right to an szépen. attorney. If you cannot afford one, the state will provide one for you. Még egyszer, hogy jöttetek. Mr. Thorpe. Aludjál, Kobi. Ne. Ne.
Tudtam, hogy a csaj vette el a pisztolyt. Emlékeztek, amikor a széfből hiányzott a pisztoly, és betörtek, és a csaj azt mondta, hogy hát én visszatettem, hiányzik valami. Ne! Jesus fucking Christ! No. Miért tesznek ide egy quick time eventet? Komolyan! Hát... Oh my God. Mondjuk ez sehogy se volt jó, de... Megnézzük mi van, Mondjuk nem fog élni a csaj, de... Gondoltam rá, hogy Alt F4 ezek egyébként. Nem sok kellett neki. Vissza tudunk még lódolni egyébként egy korábbit, szóval vagyok annyira kíváncsi. Elkezdheted előről. Azért jó elkezdeni hátulról? Mert ha elrontod, kezdheted előről. Hey Peter, welcome. Ja, itt van ez a kedves nő. De sajnálom. Aww. Good morning, Peter. Újrajátszás. Nem. Ki volt még oda temetve? A Jordan, az Elaine? Ja, meg a lány. Did Yale take drugs before the fight? Did Stone let him win? I had done everything in my power for things to go the way my... Jaj, várjatok, ez a nagyon ciki. Föltettünk a csaj nevében $10,000 arra, hogy a kutya fogja megnyerni, a Yale fogja megnyerni a meccset. Erre a csaj mit csinálja? Fejbe lövi magát. Most akkor azzal a pénzzel mit kezdünk? Compass dictated. Whether anyone would listen to me, that was another story. Vissza kell a pénz. Because no matter what they tell us, our actions don't always determine our future. My moral compass. As if I even knew what that means. I didn't even know what to think of my performance throughout the case. Did I have a clear conscience? Would I have made the same decisions, given the chance? Given the chance? No. A csajt megmenthettük volna. Most visszaenged esetleg? Gyárilag megoldották ezt? Az milyen jó lenne már, nem? De nem. Azt hittem, hogy visszalódolja az előző... ez azért elég menő kép így. Jó volt ez, csak... A csajt mentsük már meg. It's okay, Peter. We're gonna try and save the girl. Hopefully. Nem lehet izelni, nem lehet skippelni a creditset. Sad ending. I don't think there is a happy ending to this one. LA Noir also didn't have one. Szerintem ezeknek nincsen. Ez volt a true ending, mi? Jesus Christ. Tényleg nem tudom skippelni, úgyhogy... de vissza akarom tölteni még a vége előtt.
Tudom-e ki csinálta? Fogalmam sincs. VS interaktív. De van néha. Az, aki a Runaway sorozatot. És az hasonló hangulat? Mert nem ismerem. Milyen bitang jó ez a főcímzene, wow. 6 ending van. Komoly. Jó, figyelj. Most már akkor, ha ideig eljutottunk, mentsük már meg a csajt. De hogy rakhatnak be oda egy quick time eventet, amikor... Ja, de várjatok, hiába nyerjük meg a pénzt, ha ő lelövi az oroszlánt, börtönbe viszik akkor is. Konkrétan kisétálhatsz úgy, hogy nem vádolod meg az oroszlánt, ne bassz. Egyébként lehet, hogy... most ha egyébként tök őszinték vagyunk, lehet, hogy ez egy boldogabb ending mindenkinek. Szia, Bizdi! Volt egy balhé, úgyhogy igen, balhé volt, és meghaltak többen. Ez nem egy... Itt a jó ending az, hogyha hagyod a rossz fiúkat rossznak lenni, mert akkor legalább az ártatlanok nem halnak meg nem keverednek annyian bele talán, azok közül, akik a főszereplők. Mert akkor a csajnak sem baja nem lenne, a rendőrséget nem hívjuk ki, nem vádoljuk meg az oroszlánt. Egyébként eskü a zenéje itt volt nagyon kiemelkedő meg a főcímnél. Meg amikor elértünk a Jordannak a házába, ott még nagyon jó volt a zene, mert fölraktam az egyik lemezt. Vagyis hát azt az egyet, ami ott volt. De amúgy nem volt mindenhol kiemelkedő a zene. Az elején noárban végig ilyen... Ó, legalábbis mindegy, lehet, hogy az elején noárral elfogult vagyok. Na, hoppá! Az összes nyelvű voiceover kreditjét megnézzük. Ne haragudjatok. De egyébként, ha teljesen komolyan belegondolok, az a jó ending, ha nem keverjük bele az oroszlánt. Akkor a csaj vígan él, elmegyünk a boxmatchre, megnyeri a pénzt, amit mi tettünk be neki, többszörösen, mert nagy a szorzó, aztán happy end. Szerintetek? Lehet, hogy azt kellene lépni, nem? Hogy nincs értelme ennek, hogy megvádoljuk, mert a csaj börtönbe kerül, ha lelövi. Ezt nem tudjuk megakadályozni. Vagyis nem hiszem. Mert nem tudtuk visszaszerezni a pisztolyt. Amikor a csaj azt hazudta, hogy visszarakta a széfbe, de nem volt ott, és az volt a gyanú, hogy a rabló vitte el. De én azt gyanítottam, hogy a csaj rakta el. És nem tudom, hogy azt van-e esélyünk, hogy van-e esélyünk elvenni a csajtól a pisztolyt, na.
Így akartam mondani. Tudunk continuálni? Mit csinál, ha continue-t nyomok? Mennyire vagyunk mélyen a vitában, amikor continue? Jaj, ne! Hát ennek semmi értelme nincs. Hát ez már a temetés. Previous page. Megcsináljuk azt, hogy nem is vádoljuk meg. Mert még a nőt megállíthatjuk attól, hogy magát lelője. De azzal mire megyünk, ugye? Itt kell lódolni? Mindjárt meglátjuk. Mindjárt meglátjuk. Nézzük meg ezt. Stop it! Fel kell játszani, hogy megvádolod. Én most mondom el neked, Bögiri, ott az a vége, hogyha nem vádolod meg, akkor nem haragszik meg rá a csaj, nem derül ki, hogy sunyiság van, a csajnak föltettük a pénzt a Bobby élre, megnyerjük a pénzt, a csaj gazdag. Happy end. Know who you're dealing with, matey? What a silly man. Mutiny! You wants to be shark bait, do ya? Oh, Blacksad. I feel terrible for keeping you waiting. John. But you see, there was mutiny on board, so... Stop. A csaj... You see what I have to put up with. A csajnál maradt a pisztoly. Volt egy korábbi eset, amikor akart lőni. És bármikor bármire gyanakodtál, a csaj oda rohant egy pisztollyal. Tényleg minek hozta? Egyébként, ja, hát nem is impulzív ez a nő, hallod? Ezeknek az impulzív nőknek ne adjatok fegyvert, ez a tanulság. Come along, Blacksad. Julie, don't let anyone bother us. Don't let anything bother us. Az azt jelenti, hogy a badát ne engedjétek be. Honey, will you wait in the boardroom for me, please? But... I'll just... Rossz lehallott, hogy dübörgünk. Okay. And think about where you'd like to have dinner tonight, okay? Na, most ott, ugye, szóval, hogy kimegy és itt van a Rex felügyelő. You see, I'm not gonna pay you for solving the case. Fair enough. The truth is, I didn't solve it. Így is kimehetnénk egyébként anélkül, hogy megvádolnánk. Csak nem lenne értelme. Most már itt a rendőr. 2 days ago, she wanted to end it all. Drop out of college, sell the gym. Too many wounds to heal. But through your incredible work, you managed to heal them. Well, perhaps not completely. It takes time to get over something like this. But at least, thanks to you, Sonia wants to be happy. She has hope. I'm going to help her make Dunn's Gym the best in the city. Who would have ever guessed it, huh? B. In the end, it seems like Dunn's death was the best thing that could have happened to the gym, huh? Don't be so cynical. By God, can't you stop playing the hard-boiled detective for 1 second? Anyway, back to the case. All those people you could... Egyébként érdekes, mert a csávó úgy beszél, mintha nem akarta volna kinyiratni
a Joe-t, aztán meg mégis. Confronted. Gill, the German doctor, even Mitchell. Huh. I would have never suspected him. Did they say anything? Why did they do it? Did they mention any accomplices? They did mention a certain surgeon. A surgeon. Surgeon? You have any idea who that could be? Ezzel kéne játszani a zombissal. Ott nagyon sok döntés van. A Walking Dead sorozattal. Csak azt hiszem, azt elég drága megvenni az összes részét. I'm sure you've got good intentions, but you're wrong. What makes you think that? I'm sure there's an explanation. Az az egyetlen ilyen horror, amivel hajlandó lennék kb. Játszani, de majd utána nézek, de azt hiszem azért az elég drága, mert hány rész? 5 epizód vagy? Don't deny it. I know Mitchell gave them to you. People see a wheelchair and think, poor guy, he can't walk. But there's so much more to it than that. Some nights I can't even sleep from the pain. That doesn't explain why you didn't tell me you knew about those drugs. I know that you were a highly skilled sniper, and I think it was you who shot Randall Lee at the hospital. Have you seen me, Blacksad? How could I possibly do that? I hired you to solve this damn case. You think that's what a murderer would do? Only because you thought I'd blame Bobby Yale and drop the case. But as Eddig soon as I egyébként realized bármit something mondtunk, wasn't right, you ugyanaz a sent Randall Lee and következtetés. Gill to give me a scare. And when all that failed, Vagy nem you vádolom ordered meg, Lee to kill me. vagy igen. You're the type that won't open his jaws once he's got his prey, aren't you? You're right. I never let go of my prey. Pray every night and day. Jaj, most fog cigizni még csak, vagyis szivarozni. Put yourself in my place for a minute. You're a promising football player who just got back from the war, but you're still a nobody. The man you saved kindly opens his house to you, and that man is still undone by his wife's passing. He works all day at his gym, and he drinks himself to sleep at night. So you practically end up raising his daughter. You give her her very first abacus. You encourage her to further her education. You comfort her when she misses her mother and her father. Meanwhile, your sporting career takes off. Life is good. Until one day, out of the blue, an accident cripples you. An old friend, Mitchell, tells you he knows someone who can help you. Azért kár, hogy ezeket nem lehet skippelni, mert most már hallottuk. His drugs take some time to work, but they do wonders. Mondjuk ez egy indie You játék manage to talán, walk nem? for short bursts at a time, little by little. Csak az a múlt volna ugye, hogy szóval nagyon nagy jelenetek, nagyon nagy részek azok, amiket be lehet lódolni, és közte meg nem nagyon. Hát itt ezt az egészet skippelhettük volna. And those bursts keep getting longer. But the drugs aren't cheap at all. So you have to find a way to pay for them, don't you see?
Don't you see? So you started by selling drugs to athletes. Then you decided to start an advertising agency to hire those same athletes. Drugs would help them excel, and you'd get better ad deals. The perfect business model. Your first client? Craig Spano. His career had hit a rough patch, so... He was the guinea pig for your new operation. And yet, Annyira when nem the lehet drug started nyomulni having se. serious side effects, you got rid of him. Afraid he would talk, you tried to kill him. That's why he hid. From then on, your business was smooth sailing. You even began to think you were above the Egyébként law. ez érdekes, hogy itt You thought utal that rá, you were hogy utal rá, hogy you fail to see the kindness, hogy nem láttad meg benne a kedvességet, és egyébként tényleg, tehát ez érdekes, de nem fogunk minden endinget kipróbálni szerintem, de érdekes, hogy utal rá a játék, hogy itt lett volna másik út. Till Joe Dunn found out, and then, 2 days before his unfortunate death, he came to see you. That's enough now. You stop it. Now, I don't know if I'm above the law, but I am sure as hell not beneath it. Sure as hell. Do you know how much power I have? The kind of people I eat with every day? I could shoot you right now, and nothing would happen to me. With that gun you keep in your drawer? Na, figyelek, nyomkodom az alatt, előre már majdnem. I placed your pistol out of reach, just in case you happen to confirm my suspicions, Ironarm. And now, if you'll excuse me, I have an appointment with the police. De egyébként honnan tudja, hogy hova rakta a pisztolyát, mert egyből oda nyúl, nézzétek. I won't let anyone wreck my life again. Sonia and we deserve a future. You can come in now, Smirnoff. Timothy Wilson Thorpe, drop your weapon. You're under arrest. You have Az the volt a right to baj, a remain csajnak nem silent. szólt, hogy drop Anything your you say weapon. can and will be used against you in a court of law. You have the right to an attorney. If you cannot afford one, the state will provide one for you. Mr. Thorpe. Milyen dolog ide berakni egy quick time eventet, tényleg. Jaj, rosszat választottam. Miért adnak ilyeneket? Komolyan, kiborítanak. Hogy ez köztetek marad, kezet fogtok, kisétálsz, Blacksad azzal zárja, hogy úgy döntött, nem adja fel Thorpot, viszont megtartja magának, hogy miért. Figyelitek? Nem, az embrace-et kellett volna választani, nem a restraint. Szegény. Sonia Dunn. You are under arrest for the death of Timothy Wilson Thorpe. Nem is You have the right to restrainelte. remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. You have the right to an attorney. You think Sonia should go to jail? Miért itt? Mit lehetett volna mondani? Várjál már, meg kiborítanak, nem fogom újra belódolni, kapják be. Hát ne kelljen már végigvárnunk 20 perc beszélgetést azért, hogy 2 döntést Do you újra understand meghozhassak. these rights as I have just read them to you? With these rights in mind, do you wish to speak to me? Watch your step. De látjátok, itt is nem értettem, hogy miért adják föl a lehetőséget, és utána kiírja a játék, hogy úgy gondoltad, hogy Sonia menjen börtönbe. Igen.
De ha nem hagytam volna dubálni a rendőrt, az semmisé teszi a gyilkosságot. Na mindegy. Ki lehetett volna dumálni? Hát eszembe se jutott, hogy itt ki lehet dumálni. Drámai. Kire fogjuk költeni azt a sok pénzt, amit mindjárt nyerünk? De meg az a baj tényleg, hogy nem lehet 2 kérdéssel előtte lódolni, hanem az egész beszélgetést meg kell várni. Mert különben visszatölteném simán, hogyha csak 1 perc volna. Temetésre. Tényleg. Törpének kifizetjük a temetését. Aztán... nem tudom. RIP. Nem megyünk rajta még egyszer végig, pedig kíváncsi vagyok, de nem várhatják el, hogy a beszélgetést végig kelljen csinálnod, meg ezt az egész intrót végignézni, ahhoz, hogy azt a 2 döntést különböző módon meghozd. És semmit nem lehet skippelni. Szóval, ja... Jaj, most nincs itt a csaj. After everything that had happened, the last thing I was Kiderül, hogy interested in lehet was the fight. skippelni a Did Yale take párbeszédeket. drugs before the fight? Nem enged. Did Stone let him win? I had done everything in my power for things to go the way my moral compass dictated. Whether anyone would listen to me, that was another story. Biztos meg lehet menteni a csajt Because egyébként. no matter what they tell us, Mármint a börtöntől is. our actions don't always determine our future. My moral compass. Ennek As if is I even knew what that means. milyen I jelentősége didn't even van? know what to think of my performance throughout the case. Megkérdezik, hogy ugyanígy döntenél-e. Did I have a clear conscience? Would I have Előbb made azt the mondtam, same hogy, decisions, given the hogy chance? nem. Most mondjuk azt, hogy igen. Mit fog számítani? Elmondom nektek, semmit. Ugyanúgy elnyomja a cigit, azt elmegy az éjszakába. Hát akkor minek választhatunk? És ha nem mondod semmit. Nem nézzük meg, nem fogjuk megtudni, hogyha nem mondok semmit, mi történik. Mindjárt Alt F4 ezek. Na, elég volt. Alt F4? Nézzük meg. Legalább az Alt F4 működik. Léci apuna! Egyszerűen... Bocsi a népszavad. Csináltam volna szavazást, ha lehetne. Elvileg lehet szerintem, de nem tudom, be van állítva, de... Jesus fucking Christ. Nem csinálom végig még egyszer. Tényleg annyira idegesítő, hogy... nem engedi, hogy skippelni tudj a dialógusban, amit már láttál. Vagy érdekeltnek kell lenni ahhoz, hogy szavazást tudjunk csinálni az oldalon. Ó, atyám. Mi is idegesek vagyunk. Tök jó lenne egy happy ending. Túl sokat vissza kellene menni a történetben ahhoz, hogy egy jobb endinget hozzunk ki belőle. Nem lehet így aludni menni. Ó, basszus. Igen, én is ezt érzem, hogy nem lehet így aludni menni, de muszáj. Egyébként nem volt ez rossz, csak felháborító.
De az nem azt jelenti, hogy rossz volt. Szóval jó volt ez. Jó volt ez, de nem fogom többször kipörgetni a dialógus részt, az tuti. Egyszerűen nem. De én most azonnal a stream után szerintem így utána nézek még az endingeknek, hogy mik vannak. Egyébként tényleg, hogyha lemaradtam valami olyanról, hogy valahogy lehet skippelni valamennyi, nem lehetett előre pörgetni a beszélgetést, igaz? Egy olyan játékban, ahol átgondolják, hogy több ending van, van egy fél órás megnézzük együtt? Akarjátok? Figyeljetek, én benne vagyok, hogy megnézzük együtt. Egyébként, mert kíváncsi vagyok, nem volt ez rossz. Mondjatok, mutassátok a videót. Linkelje, kétszeres gyorsítás, akkor hamar meg lesz. Majd ott belegyorsítunk, ahol kell. Ja. Bögri, szerintem ugyanazt találtam, mondjam, vagy mutassam. Mari vagy nem Mari? Bögri, linkelj! És akkor én megnyitom. És akkor capturingelem, és akkor nézzük. Jó lesz. Ez a terv. Várjatok, vissza is jövök erre ezére. Itt fogjuk megnézni. Hú, de meg lesz nézve. Azt a jó ég. Tényleg egy fél órás videó? Szart is kinézzük belőle. Ki fizet? Ki van fizetve? Megnézzük. Várjatok, rákeresek én is. Azt mondja Blacksad Endings. Aha, 30 perc, látom. Jó, hát remek. All endings, de hát ebben csomó minden van, nem csak endinget mutat. Jó. Your father took his life the same day his pupil disappeared. Sorry, but something just doesn't add up. Damn it, John. Will you take the case or not? Várjatok. Itt van. That case just might put me back in the game again. Might have been just what I needed to get rid of the skeletons in my closet. Alas, my swollen fist was just too painful to ignore. And I still wonder if I did the right thing. Are you all right? Yeah, sorry. I was just thinking. And then something odd happened. Or should I say, didn't happen. And it was a first and last in my career. In spite of all the clues and findings, I had nothing to ask my main suspect. It felt like Erre emlékeztek? Ez az volt, amikor a süteményt sütött a Csajci, és a kutya el volt bújva mit tudom én hova, egy ilyen nagy ládába, vagy nem tudom mi az Isten volt, az is odarakta a sütit, hogy ne érezd a szagát másnak, hanem csak a süteményét, és akkor ott lehetett vele kötekedni, és akkor nem tudom, ha kikerülted, akkor sose jött ki Bobby Yale a dobozból. So I went home,
called Sonia Dunn, and quit. And then I erased the word detective from my door. Ja, ez valamilyen fake I don't want to ending. hurt you. Leave her alone! Hát ez elég ciki. Ez is egy fake ending, mi? Szóval lehetett volna sokkal korábban is elérni egy endinget. Why did you come? What are you... Itt volt, amikor a pisztolyozik a csaj. Please, tell... Várjatok már, őt tudod izélni? Sonia, Tudod I need an skippelni? No! Why did you say that? Anyway, you did your job. I'll send you a check the day after the fight. De hogyan? Nekem egyik gombbal se skippel. De én megpróbáltam egyébként. Mit kellett észrevenni? Lehet, hogy az első végig egyszer... Zseniális vagy, Mikó, lehet tényleg. She's gonna do something stupid. Lehet, hogy vágás volt, az is lehet, meg lehet, hogy van egy opció, és... He killed my father. You said so yourself. Öcsém, itt Now I think he didn't. kevésbé van szinkronban a szájmozgás, mint Reasons to nálam. believe he's innocent. He almost killed you in that floozy's apartment. How could he not be guilty? All right, shoot. I'll arrest you myself. Are you that eager to rot in prison? How could he not be guilty? De nehéz ezt a nőt meggyőzni, hogy ne lőjön, bakker. It's time to bluff it. You know I emptied that gun when I found it in the safe. Jaj, ne! Ezt próbáltam én is. No. Azt mondja, üres, akkor lövök. Why did you say that? De milyen gondolkodása van ennek a csajnak, értitek? Hát akkor lelövöm ezt az embert. De ebben nincs golyó. Ja, akkor még jobban. Allow what now? What Move on, you drunk. Jó, ebbe belepörgetünk. What can I do for you, sir? I'm here to play me some poker. You got the wrong card, sir. Did you miss the barbershop sign above the door? You have a good evening, sir. Wait, Honey, will you wait in the boardroom for me, please? But... Ezek voltak a kamu endingek egyébként, hogy én pókerezni jöttem, nem jöhet be, jaj jó. I'll just be a minute then. I think you've already suffered enough. Okay. And think about where you'd like to have dinner tonight, okay? You see, I'm not going to pay you for solving the case. Igen, ezt már Fair tudjuk. enough. The truth is, I didn't solve it. No, it's not that. You'll get every penny we agreed on, and more, but not because you solved the case. Jaj, 2 days ago, she wanted to end it all. ez az ending, amit én is toltam. But through your incredible work, you managed to heal them. Well, perhaps not completely. It takes time to get over something like this. But at least, thanks to you, Sonia wants to be happy. She has hope. I'm going to help her make Dunn's Gym the best in the city. Who would have ever guessed it, huh? I'm happy for her. She's been through a lot, and honestly, I wasn't sure she'd make it. Well, she hasn't just yet, but she will in time. Anyway, back to the case. All those people you confronted. Gil, the German doctor, even Mitchell. Huh. I would have never suspected him. Did they say anything? Why did they do it? Did they mention any accomplices? They did mention a Surgeon, aha, én is ezt mondtam. Surgeon, you have any idea who that could be? I'm sure this comes as no surprise, but it was Angus Mitchell himself. In fact, you gave me the lead by telling me he was a doctor. Sure, yeah. Ja, sure. félrebeszélés, I'm glad I aha. helped. You see, besides my esteem for Joe and Sonia, this ordeal really hits close to home. I don't follow. How do you mean? Sports are my livelihood. Do you know how many of the athletes involved have a deal with me? How do you know that? What? Oh wait, Sonia told you. Yes, that's it. Sonia told me. That's funny. I never told Sonia. Well then, do you know how many of the athletes involved have a deal with me? All of them? Luckily, no, but a lot. So far, the papers only talk about bodies down at the docks and an illegal lab. Not one has mentioned the athletes.
But if one word gets out, this agency's future could be on the line, not to mention Sonia's and the gym's. Could I ask you to be discreet? I will be. Don't worry. I knew I could count on you. Thank you. How much are we talking about? Twice the amount we agreed on. That seems fair enough. Anyway, that's it. Julie has a check. Don't forget to Oké, ezt adom. Ez nem egy rossz ending eddig. Csaj is túlél. Blacksad dupla pénzt kap. Ez eddig a happy end. Long soon. Don't worry about it. Thank you again, Blacksad. I don't know what state Sonia would be in if it weren't for you. I had to act, then and there, or let Thorpe get away with it. Excuse me for not standing. Lefizeti a duplával. Thank you for everything, Iron. Please, take good care of Sonia. I will. Why did I do it? After all the evidence I gathered, why did I let a murderer like Thorpe get away with it? That's something I choose to keep to myself. Make that what you will. Lehetett volna 10-szereset, és megadta volna? Így van vége, ott bejön a credits. Hát ez kurva nagy. Hatalmas. Jól van, oké, rendben. Wow. I thought you were the kind of man who was true to his word. No, it's not that. You'll get every penny we agreed on, and more. But not because you solved the case, but for her. 2 days ago, she wanted to end it all. Drop out of college, sell the gym. Too many wounds to heal. But through your incredible work, you managed to heal them. Elhiszem egyébként, hogy a csávó nem akart rosszat a It's time to get over Soniának. something like this. But at least, thanks to you, Sonia wants to be happy. She has hope. I'm going to help her make Dunn's gym the best in the city. Who would have ever guessed it, huh? In the end, it seems like Dunn's death was the best thing that could have happened to the gym, huh? Don't be so cynical. By God, can't you stop playing the hard-boiled detective for 1 second? Anyway, back to the case. All those people you confronted. Gil, the German doctor, even Mitchell. Na, ez eddig az, I would amit have én never is suspected him. csináltam. Did they say anything? Why did they do it? Did they mention any accomplices? Surgeon? I think the only accomplice was Randall Lee. Oh yeah, that bastard. You see, besides my esteem for Joe and Sonia, this ordeal really hits close to home. I don't follow. How do you mean? Sports are my livelihood. Do you know how many of the athletes involved have a deal with me? How do you know that? What? Oh wait, Sonia told you. Yes, that's it. Sonia told me. That's funny. I never told Sonia. Well then, do you know how many of the athletes involved have a deal with me? All of them? Luckily, no. But a Ja, lot. az igaz, So far, the papers Bögri. only talk about bodies down at the docks and an illegal lab. Not one has Azért mondom, ez így a főszereplőknek így kedvez. A főbb szereplőket. Akiket szeretünk, azoknak esetleg kedvez. mentioned the athletes. But if one word gets out, this agency's future could be on the line. Not to mention Sonia's and the gym's. Could I ask you to be discreet? Sure, I'll be discreet. For a bonus. Oh, sure. I get it. How much are we talking about? How much? 10 times the agreed times. amount. Wow. You like to play big. I like that. Anyway, that's it. Julie has your check. Nah. Don't forget to- As for your bonus, I'll send it along soon. Don't worry about it. Thank you again, Blacksad. I don't know what state Sonia would be if it weren't for you. A 10-szereset is megadja. Excuse me for not standing. A Korda Gyuri mondta, amikor pókert közvetített, hogy és megadja! No, I won't excuse you. I know you could stand if you wanted to. Nagyon kemény. I'm sure you've got good intentions, but you're wrong. What makes you think that? I'm sure there's an explanation. I know you ordered Randall Lee to kill Joe Dunn, and you tried to frame Bobby Yale, who had recently given up your medical services. Joe was my friend. Don't you get it? I know that you were a highly skilled sniper, and I think it was you who shot Randall Lee at the hospital. Have you seen me, Blacksad? How could I possibly do that? I hired you to solve this damn case. You think that's what a murderer would do? Only because you thought I'd blame Bobby Yale and drop the case. But as soon as I realized something wasn't right, you sent Randall Lee and Gil to give me a scare. And when all that failed, you ordered Lee to kill me. You're the type that won't open his jaws once he's got his prey, aren't you? Mm-hmm. Depends on the prey. Put yourself in my place for a minute. You're a promising Ja, foot... dupla sebességgel megyünk, hogy hamarabb kész legyünk. Úgyhogy már csak 7 perc. Just got back from the war, but you're still a nobody. The man you saved kindly opens his house to you. And that man is still undone by Igen, his ezt wife's past. tudjuk. He works all day at his gym, and he drinks himself to sleep at night. So you practically end up raising his daughter. You give her her very first abacus. You encourage her to further her education. You comfort her when she misses her mother and her father. Meanwhile, your sporting career takes off. Life is good. Until one day, out of the blue, an accident cripples you. An old friend, Mitchell, tells you he knows someone who can help you. A German doctor. His drugs take some time to work, but they do wonders. You manage to walk for short bursts at a time, little by little. And those bursts keep getting longer. But the drugs aren't cheap at all. So you have to find a way to pay for them, don't you see?
So you decided to start an advertising agency focused on product endorsement by athletes, and then it occurred to you to sell them those same drugs you were taking. Drugs would help them excel, and you get better ad deals. The perfect business model. Your first client, Craig Spano. His career hit a rough patch, so he was the guinea pig for your new operation. And yet, when the drug started having serious side effects, you got rid of him. Afraid he would talk. You tried to kill him. That's why he hid. From then on, your business was smooth sailing. You even began to think you were above the law. You thought that you were untouchable. Until Joe Dunn found out, and then, 2 days before his unfortunate death, he came to see you. That's enough now. You stop it. Now, I don't know if I'm above the law, but I am sure as hell not beneath it. Do you know how much power I have? Oké, The kind of people I ezt see is every day. pörgessük meg. I could shoot you right now, and nothing would happen to me. With that gun you keep in your drawer? I'm afraid not. I placed a pistol out of reach, just in case you happen to confirm my suspicions, Iron. And now, if you excuse me, I have an appointment with the police. I won't let anyone wreck my life again. Sonia and I, we deserve a future. You can come in now, Smirnoff. Timothy Wilson Thorpe, drop your weapon. You're under Igen, arrest. ezt You már have the right to láttuk remain egy silent. percben. Anything you say can and will be used against you in a court of law. You have the right to an attorney if you can't afford one. The state will Csaj provide one. lelövi. Mr. Thorpe. Puff. Megmentjük-e a csajt? Ő. Aha, nem. No. No. Oh, no. Oh my God. Jó. Temetés, tudjuk. Mit csináltunk? Mit választott? Embrace? Nem Sonia választott Dunn. semmit. You are under arrest for the death of Timothy Wilson Thorpe. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. You have the right to an attorney. If you cannot afford one, the state will provide one for you. Do you understand these rights as I've just read them to you? With these rights in mind, do you wish to speak to me? Watch your step. Huh. Úgy állt oda be, mint egy részeg, amikor a falnál pisil, vagy valami, így támaszkodik. Bocsánat. Nem, nyilván. Just shut up. Just give her a minute, for Christ's sake. Can't you see she's still in shock? She'll need a minute to wrap her head around what just happened. And then I'll help you fulfill your duty, Chief. For once, we'll do the right thing. Szóval elviszik a börtönbe még egyszer. Aha. Ó, a Méri is meg volt halva. Jaj, megölelte. Sonia Dunn, you are under arrest for the death of Timothy Wilson Thorpe. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you. Most megállítja, és azt mondja neki, hogy figyelj, ne csukjuk már le. Sonia should never set foot in jail. Blacksad, don't. You know damn well that Thorpe never would have gone to jail. He would have pulled his strings and the case would have been dismissed for lack of evidence. Or worse, they would have blamed someone else. No, there's no way this could work. How do we hide this? John? I'm sorry, John. Finding Thorpe guilty would have taken time. Sooner or later, the state of New York would have executed him. Sonia saved us all time. And money. No, there's no way this could work. How do we hide this? John? I'll put the bullets back in the gun. Thorpe had me at gunpoint, but Sonia was faster. We're doing the right thing, Chief. Meg lehetett volna menteni a csajt, azt a I'll put the kutya bullets back in the mindenit. gun. Thorpe had me at gunpoint, but I was faster. We're doing the right thing, Chief. John, why do I end up getting my hands dirty every time I'm close to you? Kételkedtem egyébként a Rex felügyelőbe, de teljesen le a kalappal, végig jó arc volt és megbízható. Szóval ugye kijátszották a dolgot, azt mondták önvédelem volt, visszarakták a pisztolyba a golyókat, vagy mi a fenét mondott Blacksad, hogy így oldják meg. Kántor? Jaj, szegények. Basszus.
The last thing I was interested in was the fight. Stone let him win. Ma nézzük, mi történik, ha megnyeri a pénzt. Ja, azt itt nem fogjuk megtudni. Boom. És ennyi. Nincs tovább, ugye? My moral compass. As if I even knew what that means. I didn't even know what to think of my performance throughout the case. Did I have a clear conscience? Would I have made the same decisions, given the chance? Mi a jelentőség annak, hogy itt azt mondod, hogy yes, vagy hogy no? Tényleg, komolyan mondom. Ja, máshogy dobja el a cigit. Öcsém! Komolyan? What's the difference? What's the difference? Ez a legjobb, ha nem mondasz semmit. Vagyis ha azt mondod, hogy ki nem szarja le. Kb. Na hát ez érdekes volt, örülök, hogy ránéztünk. Na, zsír. Hát megtudtuk az összes úgymond endinget.